Hello, hello, nagyon kellemes péntek estét kívánok mindenkinek, boldog március 8-át, azaz, hogy boldog Zoltánt minden nőnek, vagy boldog nőt minden Zoltánnak. Így, köszönöm szépen. Szóval nagyon boldog nőnapot kívánok a Stark hölgyeinek, és hát minden hölgynek, úgyhogy remélem, hogy jól telt a napotok, és föl lettetek köszöntve, most extrán, most is egy kis köszöntéssel hódolatunk felétek, hogy így mondjam. Szia Fanni, Tücsi, Rozsdás Patron, Enko, Csirsi, hello, Timi, Jesszum Mária, mennyien vagytok, üdvüt mindenkinek, és hát itt lassan nincs megállás, nincs pihenő. Szerintem Norbival beszélgetnünk kell, mert mint hogy Norbi, valaki mondja el Norbinak, hogy most már nincsen nyereményjáték, de nagyon durván nyomja. Nagyon-nagyon szépen köszönöm az 5-ös subgift atomot, és a Rigazó, neked is nagyon szépen köszönöm a Double the Action-t. De Tücsi, haló, hát rányomott azt a mindenségét, abban a pillanatban megindul a hype vonat, köszönöm szépen a 250-es csirkét, hát már megy is, hát már megy, mint az őrület. Meg amikor Zoltán nevű kollégát szigorúan nőnapra egy raklap apró sütit hoz. Így kell csinálni. Helyes. No, az van, hogy ez a mai nap, ahogy ez az egész hetem egy ilyen vesszőfutás, vagy hogy szokták ezt mondani? Tehát amikor így próbálod utolérni magad, de nem tudod, és képtelen vagy így tartani a tempót a történésekkel, amik körülötted vannak. Na ez vagyok én a héten, én nem tudom, hogy mi van, egyszerűen úgy képzeljétek el, hogy fölkeltem 6-kor, 6 és fél hét között, még egy kicsit itt így vettem reggeli kávé, nem tudom micsoda, leültem kicsit dolgozni, mondom, ezt megcsináltuk, akkor gyors egy reggeli zuhany, meg reggeli, és akkor elindulok, vagy nem elindulok, hanem hogy megcsinálom a következő etapot ebből, és így elkezdtem összerakni így a fejemből így a dolgot, és amikor hát így a hajmosás részénél voltam így a dolgoknak, akkor így eszembe jutott, hogy várjál, nekem lehet, hogy 10-re mennem kell valahova. Mindez 9:45-kor. Csak úgy mondom. Úgyhogy hát lehet, hogy elfelejtettem, hogy van egy időpontom, és szóval így hát és reptibe megindultam, hogy elfelejtettem. Közben Csirsi, hoppá, adjúj feliratkozó. Nagyon szépen köszönöm a feliratkozást, köszi a támogatást, pörgessétek a hype-okat Csirsinek. Szóval totálisan kiment a fejemből, és egy ilyen rohanással, hát egy 5-10 perc késéssel odaértem, ahova kellett. Aztán utána meg ilyenkor vizes fejjel kirohantál az ajtón, nem, ilyet nem csinálok. Fiatal koromban csináltam ilyen hülyeségeket. Amióta egyre kevesebb hajam van, azóta azt a keveset próbálom óvni, úgyhogy minden esetben hajszárítás történik, amikor olyan van, sapka történik, szóval ez korral jár. Úgyhogy abszolút ez már nálam így van. És az szokott lenni általában a menetrendje egy ilyen belvárosi utazásnak részemről, hogy van a Tuan kiadó, tudjátok, ahova beszoktam, vagy ahonnan egy-kettőször így vásárolok festékeket, meg egyéb ilyen őrületeket, és hát ma is bementem, és hát nem kellett volna, maradjunk ennyibe. De új cuccaim vannak, úgyhogy meg kíváncsi vagyok. Nem tudom, hogy mikor fogom használni, tehát ebbe az a legjobb az egészben, hogy olyan szinten nem látom, hogy mikor lesz arra kis szabadidőm, hogy tovább haladjak a figurákkal és fessek, hogy de vettem egy kettő újfajta festéket, meg ott van valami, amiről nem beszélünk. Jó, az ott azt mondták, hogy akciós. Nem mondták, én véletlen megláttam, és ja, milyen meglepő, hogy vásároltál. Jól van, na, szar hetem van, meg szar napom van, még ráadásul most este stream előtt kaptam remek híreket, úgyhogy előre is megjutalmaztam magam.
Ez ilyen, tudjátok, ez ilyen pszichológiai vásárlás, néha van ez így. Én lemezboltban vagyok így, ma is lett egy új szerzemény, na mit sikerült beszerezni. Látod, Puder Tükörtánc az a titka, hogy én lemezbolttól messze lakok, tehát az MG Records, ami a Corvinnál van, az odébb van jóval, úgyhogy nem tudok csak úgy bemenni oda, hogy veszek egy lemezt, mert hát igen, tehát, hogy ilyen is megtörtént. Tehát, hogy az MG Recordsba egyszer elmentem tesómnak átvenni egy lemezt, én átvettem azt a lemezt, amit ő megrendelt, és már előre ki volt fizetve, és vettem még 2 lemezt magamnak, úgyhogy nem szabad ilyen helyekre nekem bekerülni, úgyhogy ja. Te tudsz, Miki egérül? Persze, hogy. Üdv itt a csatornán, én mindig mindent akciósan veszek. Ja, én is mindig ezt mondom utána. Nekem is szar hetem, szar napom van. Rendeltem társast, ma vettük át, de vettem még egyet, teljesen véletlen. Totális véletlen az egész, abszolút. Timi, ha már társas, amit januárban rendeltem, és ti vagytok a hibásak. Ott van. Megérkezett. Közben nagyon szépen köszönöm a Level 2-es Hype Train. Köszi szépen a supportot. Mi az? Az a Warhammer Underworlds Starter Kit. És tök olcsó volt amúgy. Tök olcsó volt. Muti mit dugdosol? Semmi, nem készültem ennél többel, hölgyeim. Ez lenni társas, csak nem akarom jobban felállítani, hogy így, mármint, hogy nem azt, hanem hogy a társast, mert hogy már összeraktam a figurákat, amik benne vannak. Szóval, hogy van benne 10 darab figura, vagy mennyi, azt már mind összeraktam. Csak le kéne alapozni, meg ki kéne festeni, de soha nem lesz kész című. Mindenféle ilyen gonosz csontik, meg hasonlók, meg ilyenek is vannak. Na jó, azt takad ki a szememet, és akkor hát, ha beír. Erre fókuszálj már kamera. Jó, mindegy. Várjál. Tessék, ilyenek. Ezeket majd még ki kell festeni. Azt mondják, hogy az egy jó szett, brutálisan jók a figurák, tényleg. És majd meg kéne tanulnom akár a játékot is. Na most ugyanebből ugye van ennek egy csomó kiegészítője, erről nem beszélgessünk. Amit meg ma sikerült, az meg ez. Káosz harcosok, 10 darab figura. De ők elmennek még pihenni, mert még sok másik figurát kell megcsinálni. Ez ilyen tarcsiba, csak egy darab volt, és ezt nem szabadott ott hagyni. No, hölgyeim és uraim, mivel ilyen teljesen káoszos volt a mai napom is, és munka, és éppen, hogy beestem a streamre, nem volt időm egy kicsit úgy átpakolni a szettet, meg készülni, úgyhogy folytatjuk tovább a Banishers-t, úgyhogy szellemes lesz a mai este is. Úgyhogy szellemes nőnap lesz, nem szerelmes, bár van, akinek valószínűleg szerelmes ez a nőnap, annak hajrá. Én pedig megyünk az ragzások, szóval, hogy mi pedig megyünk szellemeket írtani tovább és haladni a történettel, úgyhogy ez fog következni. Pörögjön a Banishers. De hát megérdemlem, én mindig ezt mondom ilyenkor, én is dolgozok én eleget, nem iszom, nem dohányzom, nem érek ilyen hülyeségekkel. Hát van egy-kettő hülyeségem, tehát hogy technikai cuccok, minik, hát most már snowboard is, arra is el kell kezdeni most gyűjteni, hogy jövőre tudjak menni hosszabb időre. Na mindegy, ne is kezdjünk bele, mindenkinek megvan a hülyesége. A lényeg, hogy meg tudjuk
húzni a határokat, meg hogy jól érezzük magunkat, az is nagyon fontos, úgyhogy érezzük hát jól magunkat Reddel és Atheával itt New Eden környékén, ahol hát a gonosz, mint olyan ellepte a területet, mi pedig segítünk felszabadulni nekik. Ez így jó mondat volt? Kicsit csapongtam benne. Azt hitték, hogy hot stream lesz nőnapra. Ki hitte? Nem, amúgy az van, hogy szerettem volna, 2 ötletem volt, az egyik az egyik a nőnapi autókázás, és akkor elmegyünk a Pacific Drive-val. Ez lett volna a B-terv, az A-terv pedig az lett volna, hogy van egy olyan játék, hogy Flower Garden, vagy nem is tudom mi. Nem, mindegy, virágokat kell, ez ilyen szimulátor jellegű, és virágokat kell ültetni, meg vágni, meg csokrot csinálni, és ez volt a terv, csak nem volt időm elintézni a játékkulcsot, meg hasonló. Úgyhogy bocsi. Úgyhogy megyünk szellemeket írtani, sorry, ez van. No, ott tartottuk, hölgyeim és uraim, hogy hát itt meglehetősen sok mellékküldetés van még mindig amúgy a videójátékban. Kicsit, hogy visszaérkezünk a játékba, ide az északi területre még eljövünk, de amúgy már délre kéne mennünk, mert itt a fősztori erre hoz minket, valamint most már a mellékküldetéseink lezárása is hát ide irányít bennünket. Nos, akkor, ahogy azt az előbb mondottam én számmal, hát északnak neknáknék, mennék, és irány Fort Jeikó. Fort Jeikó. Ez is romantikus. Na, hát igen. Amúgy romantikus, mert tehát Red és Athea egy szerelmes pár. És Athea egy hölgy, úgyhogy végül is neki a napja is van. Ez ennyi? Tehát, hogy mondjak még ilyen bölcs dolgokat? Jó. Neki mi baja van? Mrs. Ingersoll, how goes it? Ah, Mr. McWraith. Hello. It goes less than easily, I admit. I've lost a hand and I must do all the work myself. Ugye ő az a nőci, aki But you, sir, may be positioned to kamuzott, render hogy their mennyire service. megy jól a bolt, hogy a I wish to segítő add itt the Cardinal's maradjon, name mert nem to the akart shop, sir. egyedül maradni. I'm a banisher, I'm not a signwriter. I wouldn't even know where to get the paint. I have the paint. I stored it in my hide in the mines. You've been there. I would go myself, but an odd-looking plant blocks the way. And there are whispers. Strange whispers. Oh, you've no idea. Look, I'll bear it in mind, but no promises. How wonderful. Thank you, Mr. McWraith. Thank you, Mr. McWraith. Milyen cuccod van Shall we még? trade? I rather think we should, Szerintem sir. itt bevásároltunk a What interests tegnapi you? nap folyamán. What interests you? Hát figyelj, Athea itt van, úgyhogy most semmi. Meg amúgy sem egy teljesen pszichopata, teljesen hülye nő. Thank you for your visit. Do come again. Majd jövünk. Igen, szóval neki mit kellene csinálni? Nincs az az Isten. Ma nem. Nem. Tehát, hogy így a tegnapi után én oda le nem megyek. Nem. Nem. Aki tegnap itt volt, tudja nagyon jól, hogy nem akarok én a bányába menni, mert az egy sok volt az ott tegnap. No, kivel kell még itt beszélni? Ott fent a izével, az őrrel? Hopp, úgy tűnik. Akkor mehet a Pacific. nem. You've saved our sorry asses, sir. Of that there's no doubt. Így van, megmentettem őket. You've earned us a rare bit of rest, and that comes most welcome. Amúgy kinek mi a terv a hétvégére, ki mit vacsorázik ma este, neki I'll mélyezek. not leave my post. What do you take me for? The dead come no longer, but he's still terrified. Can no one take your shift? We're short-handed as it is. Besides, I can rest and keep Illetve watch at kinek the hogy same telt a time. nőnap, így van. Old soldier trick. Meséljetek csak. Na,
Mi a manó folyik itt? All bullshit aside, what's going on? What do you care? Érdekel, I én have ilyen my vagyok. problems and you have yours, so let me handle myself. Jó, jó. I ain't important, and I don't deserve no help. Wasted time helping me anyway. You heard the man. Ilyen He mondatokat. wants no help. I see no reason to force it on him. For now, at least. Akkor cső. Peaceful watch to you. Oké, egyelőre ő nem akar segítséget. Itt errefelé mi van? Itt? Ezt itt elviszem, jó? Megőrzésre. Oké. I'd like to help him. Old soldier and all. All right. Let's start with his billet. Be kell mennünk a barackba. A barack... Azt kérlek szépen titeket, itt ez lesz. Úgyhogy meg kell néznünk az ő cuccait. Andrew White-nak hívják. Andrew's things. Where are you? Szia Pircsike, hello, hello. Boldog nőnapot mindenkinek, így. És boldog Zoltánt, ugye? Az is fontos. Ez egy biblia. Több kötetes mesekönyv, igen. Aha, nézzétek csak, ott van valami. Mi az az? In honor of the bravery of Andrew White, King Philip's War, 1678. God bless the King. Meg a streamert is áldja. Meg a nézőit is. A brave soldier. I believe we found Andrew's things. Oké, ott van valami papírre. Azt mondja, hogy my love, I'm sending you this letter so that you will not worry about our situation. My parents welcomed us with open arms and my mother was so happy to see her grandchildren. Tehát a felesége írt neki. Aha, itt is van még egy levél, szintén a feleségétől. You are promoted to the role of commensurate with your skills. Aha, Pennington írt, hogy előléptették. This is our best lead yet. Maybe we missed something in the infirmary. Maybe. After that, we might look for his train band record. Investigálnunk kell az infirmary-be, illetve hogy az armory-ba még itt meg kéne találnunk a memóriát. Vagy mit? Rekord, feljegyzést. Ez az armory, nem? Vagy nem ez az armory? Ja, nem. Oké. Akkor jövünk először ebbe az irányba. És szerintem... iránytű próbálom belőni, hogy hova kell jönni. Gyanítom, hogy... Ja, az infirmary az a gyengélkedő. Hogy nem jutott ez eszembe? Ott egy szellem próbál ápolni. Who's that? Who enters? Oh, thank God. NANI?! Don't just stand there holding your whisk, man. Help me. Don't panic. You're in no danger. What's your name? Haló? I'm Cotton Peabody, and you're as Peabody. foolish as you sound. You may not think it dangerous, but her ghost was here. Aye, well, you're in luck. My name is Red McCraith, and I banish ghosts. I've heard of you. The Banisher who lived. Was it luck, boy, or was it cowardice? Mi folyik itt egész pontosan? Spill. Ki What's vele? going on exactly? Mi folyik itt? What happened to Nurse Wings? What do you think happened? She died, that's what happened. She died, and now she's trying to take me too. Na várjál, nem azzal a nővel mi találkoztunk, meg beszéltünk is még előző streamek valamelyikén az ápolónővel. Most meg meghalt? Vagy ez nem az a nő? Összekeverem a dolgokat? Simán lehet. Mikor láttad utoljára élve? When did you last see Nurse Wings alive? Couldn't say. Time is tricky.
She was here, then she left, then she came back as a ghost. Still holding her bastard in lancet. Why would she want you dead? She's a ghost. She ain't here for beer and Kész is lett a biscuits. rakott tészta. Szia, He's right vonár, in jó a way. étvágyat. She is killing him. Has your illness taken a turn for the worse? Aye, it worsens. When she comes, I sicken. She's a better nurse living, I tell you that. Where does her ghost go, you think? She comes and goes through a locked door. After Szia, that, Voodoo. Hello, not a hello. clue. Is there a key? Üdv mindenkinek. Or another way in? Perhaps. This was the blockhouse upon a time. There was a passage out. Through the westernmost tower. I had a key. Search my things in the barracks if they haven't been plundered. Might still be there. Oké. Right, well, I'll Ez look egyre into érdekesebb ez things. az You stay ügy. here. There in shite you expect I'll go. You stay here. Mégis hova a picsába mennék? Micsoda, de várja, ez egy új küldetés most akkor? Hunting case started. She comes at night. Ez egy... Let me take a look behind that door. Shite. Locked. There must be another way in. Aha. Szóval, hogy ez So egy... sweet nurse wings, kind and caring, comes back as a vengeful ghost. Maybe the kindness was an act. If she was acting, she did a bloody good job. Most oda... nem. Ah, Where'd you azt get the flowers, Mr. Peabody? It's her. She brings them. A szellem hozza a virágot. Na várjál, mert az van, hogy ez most egy másik küldetést indítottál, hogy vele beszéltünk, de ide szól a mi küldetésünk is, csak be kéne tudnom jutni oda, csak nem tudok oda bejutni. Tehát meg kell csinálnom ezt a küldetést, hogy a másikat meg tudjam csinálni ezek szerint. Mamma mia, micsoda kavarási van itt, azt a mindenségét. Na jó, akkor és oda szembe, gondolom oda kéne bemennünk. Ez meg a másik helyszín, ha minden igaz. Someone left in a hurry. Valaki sietve távozott itt. Igaz-e? Oh, das ist ein Lader. Mi újság, Voodoo? Jó, cucc. A drawing of a grave by a cabin in the woods looking out over a valley. Aha, Helen nagyon could jó. draw. These are fantastic. Ez a Helen. She took guns. All the guns. Ugye, aki itt a felkelést próbálta, a Helen, ő neki itt a sztoriához kapcsolódik ez, amit itt találtunk. Na most az a probléma, hogy nekem ennél még föntebb kéne menni. Az kilőhető. Vagy mi a manó? Nagyon furán néz ki. Lefelé tudunk menni, fölfelé nem. Hol tudok fölfelé menni? Van ennek egy másik bejárata? Pretty empty armory. Looks like someone's been living in here. Hát ha a túloldalon van egy bejárat number 2. Vagy hogy lehetne oda feljutni? Mert hogy a térkép alapján mutatja, hogy 10-valahány méter erre és fölfelé. Aha, ott az nekem nagyon gyanús. Ott fel tudok menni. Várjál. Erre. És akkor innen át. És itt fel. Aha. This is it. Ez lesz az. Már minden jó, köszönöm, vártam a pénteket, mint a messiás, jöhet a hétvégén a dűne. Azt nekem is be kéne valamikor iktatni, mert nagyon kíváncsi vagyok rá. Ott is vannak jegyzetek, mindent elolvasunk. Mármint, hogy így investigáció szempontból végigolvasni nem fogok mindent.
Hát nem vagyok ennyire nagy végigolvasós angol. Ja, hogy itt lett volna egy létla? Jó van akkor. De mit kéne megtalálnom? Ó, már megvan, ezt kéne itt megtalálni, nézzétek csak. Shaw Pennington. A metal trinket to mark a life of sacrifice. Oh, I bet he'd rather have his sleep back. Can't change what's done. Time heals all. Or so I'm told. Any idea who this ghost might be? You may know a soldier by his trail of dead. Could be anyone. Oké, és az Informer-t kéne megnézni, az a másik. De oda meg még nem tudunk bemenni. Jó, ez esetben térkép. Azt mondta ő... Search the barracks for the watchtower key. Ezt szeretném most követni. Aha. Mert hogy a watchtower key van elvileg az armoriban. Ez egy magyar mondat volt, hölgyeim és uraim. Bármennyire is úgy tűnik, hogy nem. Jövök be. Remélhetőleg mindenkinek. Mármint... As I remember, Peabody's things are here. Perhaps the key is amongst them. Nem kell mindenkinek. Ott lesz a cucc, figyelj. All right. A kulcs megvan. Szia, Juice, hello. És itt van valami olvasni való sosos. Igen. Waverly írt. Aha. I must leave for a short time. Please check on Mr. Peabody from time to time. Ignore his foul mouth, for he is ill. I shall return soon. Nurse Wings. Why would she up and leave like that? And why has she not come? Az ajtón szeretnék kimenni. Maybe she had an accident. Igen, valami She kept baleset. records. Maybe she wrote it down. Jó. Find a way through the watchtower. Aha. Na várjál. Az hol? Melyik? Ott a watchtower. Várjál, ez nem az az ajtó lesz, ami már nem tudom hányszor próbáltam kinyitni? Tudjátok. A lifttel szembeni ajtó. És ezt sem tudom még mindig lenyúlni, mert ez a hülye Pennington ott veri a répát. Szóval, ha erre jövünk, slaty, és itt van szembe egy ajtó. Csak nem. Nem. De az ötlet, mint olyan, egészen jó volt. Azt hittük, hogy ez így oké. Jó, nem ez a megoldás. Akkor innen vissza. Irányba rakjuk magunkat remélhetőleg. Szia, Pennington! Akkor viszont oda szembe kell mennünk ahhoz az épülethez. This one. Here's our tower. Aha. Igen, és akkor most tudjuk ezt kinyitni a kulccsal. Jó, hát végül is logikus, csak hát én nem logikusan gondolkodtam. Túl bonyolítottam. Túlságosan szeretném már azt az ajtót ott kinyitni. Na és itt mi van? Hopp! Kiugrásos. Persze, azt a nő ezt leugrott így. Meg majd én el is hiszem. Ami nem azért, hogy nem lenne képes rá, csak tehát így... Értitek, szoknyába, meg mindenbe. Ennyi? Jó, akkor elvileg erre itt lesz valami, biztosan mondom nektek.
van például ez a loot. Hoppá. Ez pedig egy hátsó bejárat valahova. Vagy ez a front bejárat csak. Itt lesz a szellem. 3, 2, 1, ott van. Láttátok már kristályozó? Ott van. You found it. My thanks. Mr. McCraith, forgive me. I did not see you there. I see you bring company. How lovely. Good day to you, Nurse Wings. Good day. My name is Antea Duarte. A pleasure to meet you, Miss Duarte. What brings you to Fort Jericho? I've been here a while now. You just couldn't see me. What do you mean? I can see you just fine. Mert You most and I már are very much alike, Nurse Wings, don't you think? szellem vagy azért. Are we? How so? Nem tudja. I'm a ghost, Nurse Wings. And so are you. Are you sure you're well, Miss Duarte? You sound feverish. Perhaps you need to lie down and rest? I don't rest, Nurse Wings. Sound familiar? She won't be told. We'll have to prove it to her. If you need it, I may still have some vervain. You let me know. Nem tudja önmagáról, Goodbye, hogy Nurse ő Wings. szellem. For now. I'll be here, as ever. Aye. That's the problem. Igen. She won't listen. We must find proof. Jaj, most vagyunk a túloldalán az Infirmary-nek. Ott van a inspektáció patrónum. I sense an echo somewhere nearby. Van itt valahol egy echo. Hopp, hopp. Rituális előadásos. Mi hiányzik? A naplójából There's egy an darab. echo here, but we need the tie. Maybe this one? Igen, ő hogy ő But the Nile beteg. runs deep and Peabody sickens. We'll try tropical leaves with mint. Poor Nurse Wings is losing her Jó grip. páran kipróbálták, főleg a 90-es években. Nagy divatja volt a mentolos, pattintós ciginek. Gyávanyul írja, hogy apukámat leültettem Shogun nézni, hoztam magamnak rákcsik, meg hörpit, és mindjárt játékozni is fogok. Kellemes este lesz, az igen. Hát kíváncsi vagyok, hogy mit mondanak majd, vagy mit mond majd apukád a Shogunra, mert hát ez rohadt jó, azon kívül nagyon sok mindent nem 13 lehet years mondani. is a long time to live haunted. De lehet. Lehet. Hol a következő Wyatt must rész? have a will of iron. Kept it himself. Must have been hellish. I'll talk to Andrew. Might perk him up a bit. Jó, és ott a naplója. I have lost my journal. Here start a new one. Elveszített She a neither naplóját. sleeps nor eats, but doesn't question it. She gets her sustenance elsewhere now. She writes of a cliff-top hideaway. A cozy wee pub, then. Right. Let's go for a walk. Akkor ez nem fog működni, mert ez egy viszonylag friss napló. Jó, meg kell találnunk a naplóját, amit elhagyod. Ja, hogy ő is bonsai klub tag. Mindent értek. Azt én is szeretnék vásárolni majd. Itt a tavasz folyamán. Azt említettem. Jó, mi erre megyünk fölfelé? Hát, ha Anne's megtaláljuk. medics remind me of my mother's. The oils and ointments, A infusions and naplót. Azt akarjuk concoctions. megtalálni. I bet she knew her business. She treated the men the slavers worked to death in the fields. Though she had little money, she was very famous. That's what saved her. Itt egy papír. My sweet Ethel. Your Talbot. Okay. Okay. Ott egy páncálló. Hát az ott be fog rozsdálni, ha itt hagyod. Az biztos is. Oké, arra megyünk tovább. Nagyon kellemes ez a kis enyhén havas hegyvonulat.
Ideális péntek esti sétálásra. Amúgy jól néz ki a játék. Tök oké. Rég hangzott már el ez a mondat. Tegnap egy kicsit inkább szíttam a játékot, mert hát mondjuk az a bug az eléggé nem volt szimpi. Mondjuk így. I think we found her. There's an echo. Van egy echo. Hol? Ja, ott. Ó, anya. Itt hótál meg. Szegénykém. Na mi van? How long has she Megfagyott. been here? No more than a few days. Néhány napja van itt. Here's the key to the infirmary. Megvan a kulcs az infirmaryhez. Harkening? Reveal echo. Aha. Szia, Cat! Hello, bello! Toki mi indrasta, skal nam falas. Elkezdtek mozogni a tárgyak a szobába, bocs. Ilmesin tarinoin pantanut. Tüdőgyuszi. Az nagyon rossz. Persze a hóba ülj le olvasgatni. Elvitte a víz sodrása. Ó, jaj. Ó, jaj. I see no journal. It may have slid from her fingers and fallen. Let's retrieve it. De milyen retrieve-it? Hát leesett arra. Elvitte a zimankó. Jó. Jó, le kell jutnunk. Valahogyan. Jézus és a többi szent. Na jó, itt ezt felpukkantjuk. Megmessza. Egy gonosz. Mérges, mérges. Quicken yourself. Move it. Ne vagy már a move it, move it. Egy. Rossz kutyus. The spot has to be close. Meg vagyunk. Itt föl lehet egy picikét itt menni. Az azért jó, mert arra kell tovább menni. És arra lefelé lett volna valami? Negatív, viszont ott hagytunk egy lootot. Klutty. Hogy most már megvan. Let's go. Hopp. Aha, itt ilyen teleportációs, ugrálásos lesz. Hamarosan, abba az irányba. I'm here if you need. Jézusom, Cat! Nagyon szépen köszönöm a csírt. Holnap megyünk átvenni a házunkat. Woo! Le a kalappal. Az igen. Gratulálunk hozzá. Wow. Hát boldog pillanatokat és sok örömet. Kevés házi munkát. Házavatónál mit szoktak? Nem ott van a pezsgőt, hozzávágják a falhoz, nem? Az a hajónál van, igen. Lehányni szokták a falat. Na, nyugi.
kitörni az ablakot, vagy én voltam fura buliba. Hát vonás, szerintem te voltál rossz buliba. Vagy lehet, hogy jó volt a buli, csak a végeredménye nem annyira. Hát ez nagyon nagy dolog. Le a Once I kalappal. bruise the heart, destroy the wisps within its roots. Ja, hogy itt van előttünk a izé. Aha. Ez nagyon jó, csak... Igen, tehát azt ott itt... Előbb azt ott fel kell robbantani, hogy ki tudjam nyitni. Oké, akkor itt egy kis csiki-csuki következik. Ez itt majd akkor fog megszűnni, hogyha a növényzet, a gyökereket kiűzzük. Szia, Detti! Hello! Hello! Avagy... Hello! Oké. Ezeket is felvesszük. A gonosz megszumonálódott. Did we miss a few? Nem ilyen mész, hát konkrétan megütöttem. Fut, szalad. Azt a... Potato. Potáti. Meg kell innom egy HP töltőt. Ez egy kicsit kellemetlen. Away with you! Purgálásos. Oh, hello! Ahogy az a... Away with you! Ahogy sikerült. Kiűztük a gonoszt. Na és akkor azt mondja, hogy jöjjünk el erre. Hát még kell itt ezt így ennyire túl pergetni. Jó, az hal. Csak forduljak meg, haverom, olyat kapsz, nézd. Viszlát. Szia, Gremory, üdvüd! Oké. Erre, ha eljövünk, egy kis loot, meg még egy kis loot, és egy hatalmas gyökérzet. Erre, ha följövünk, talán innen ki tudjuk pukkantani a pukkantót. Márpedig így van. No, but you can't cook. Oda kell majd lőnünk. Azt mondja, hogy hol lehet a többi? Itt van egy, ott van 2, ver 3. Valahol itt alattunk lesz. Aha, látom. Tehát ezt nézem, hogy honnan kéne elindítani a mókát. De valahonnan innen? Az piroson volt. De nem látok rám, Mónika.
honnan látnánk rá? Föntebb kéne futni? De akkor meg... Aha. Ide kell eljönni, jó? Futás, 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 futás. Na nem! Az biztos, hogy az találat volt. Nyomorult simlis féreg. Csal! Butus! Gramori, közben nagyon ez szépen köszönöm a 7-et. Pörögjenek a hype-ok. Köszi, köszi a támogatást. A subot. De mi lenne, ha betáraznál és nem itt gyökkettővel mennénk? Úgy is van. Elsőre. Elsőre. Soha se nem volt kérdéses. Pörögjenek, pörögjenek. Boldog nőnapot, ja nem ide. Aha. Na jó van akkor. Köszi szépen még egyszer. Még itt fönt azért megnézzük, hogy minek állta az útját a gyökér. Zet. Ein Ladebittje. Nem volt benne semmi jó. Na mindegy is. Arra pedig megyünk tovább. Igen. Készmász, de hogy itt ilyen barlangok vannak. This looks like the place. Let's find the journal. Ottan van. Megtaláltam. És nem most el a tintát a cucc. De ki van tépve belőle egy lap. The dead left a mark here. I can reveal the stains. Ott van valami. Úristen. Ez nem az. Easiest high. Nah, but you can't cook. Hopp, hopp, ott van. Valami van ott. I am supposed to tend to. I will away a special place to rest. I'm not risk infecting others. She knew something was wrong. Yet now that she has died, her ghost denies it. She was a healer. Perhaps dedication binds her. A dedication her patient scarcely deserves. We should go back to the infirmary. Anne will surely be there. I can make short work of it. Itt egy láda van a kövek mögött, alatt. Remek, remek, remek. Arra megyünk tovább. Ott is van egy papíró. Also, I got sick. I will have to isolate myself for a while so as not to transmit my illness to other inhabitants. Látjátok, ő már 1700-as években tudta, ha valami baja van, otthon kell maradni.
Erre mi mit csinálunk? Mindenki megy betegen dolgozni. G a G-hez. Ilyen hülyék vagyunk. Eltelt 200 év, azt nem tanultuk meg a leckét. Gratu. Na, on that pozitív nót. Azt mondja, hogy arra felé, ha megyünk, ott van valami. Igen, meg ott se voltunk még. A másik irány erre felé meg ki tudja mi van. Ez itt egy shortcut. Az biztos. Oda kötjük a kötelem. Ne is mondd, úgy megszivattak melóhelyen, el se hiszed. Ó, én mindent elhiszek. Főleg, ha melóhelyes szivatásról van szó. Hát abba top kategóriába vagyunk, az biztos. Ládikó. Jó, bocsánat, elnézést, itt fel abszolút. Na így, ez az. Csak sikerül átjutnom. Jó, neki futunk. Placs. Azt akartam mondani, hogy elfutunk. Milyen kellemesen ropog a hó. Amúgy. Jaj, itt nem fog tudni lemenni. Shit kuli. Jó, tehát akkor ott kell lemennem, ahol a shortcut van. És úgy tudok elmenni ott jobbra. Amúgy közben az infirmary-re kéne visszamennünk, hogy megnézzük az Echo-t, hogy hogyan is lett beteg az ápoló néni. De előtte eljövünk erre. Aztán tessék kitartani, mert ma már megyünk a fősztorin is tovább. Time to work, Banisher. Van itt valami. Vagy valaki. Jó, itt nincsen, nem ez csak egy út föl. Is it just me or? I felt it too. Itt. Megvan. Megláttam. Nagy nehezen. Végtelen loot és pénz. Láttam én. Jézusom, Gremory. Jézusom. Hát nem tudom, mit lehet ilyenkor tenni. De hogy rohadjam meg az ilyen. The roots won't remain visible for long after I take the heart. Be quick. Jó, na lássuk, hogy hova kéne lőni. Azt kéne? Nem, az a fákja. Azt mondja, hogy az egyik... Itt van a hátam mögött. Egy. Kettő van? A másik valahol ott. Aha. Kettő vagy három van? Na mindjárt kiderül. Did I ever mention how good we are together? Kettő volt? Yeah. It's always good to hear. Kettő volt, oké. Ó, hogy most itt így erre? Aha.
Jó, elnézünk erre is. Borzasztó volt ez a hét, jó, ez a kis elvezető stream, ne örülök neki akkor. Többen vagyunk így. De most itt miért mennék lefelé, amikor onnan gyöberem én bambum. Szóval értitek? Hűha, na várjál már itt. Nagy a csiki meg a csuki. De... Hát most... Hát de... Ja, látom, miért mennék lefelé, értelek. Értem, leesett. Itt leugraszosz. Ott fogsz tudni felmenni, oszosz. Ezt kirobbantosz. Love doing that. Ládát kinyitoszosz. Ezek a görög szigeteken vannak. Így. Nekem is rossz hetem volt-e? Hát csak ilyen... Említettem is, hogy ilyen nem haladok meg. Úgy érzem, végig le vagyok maradva, csak... de mindegy is. Ilyen... Meh. Ez egy shortcut akar lenni? It is. Ez egy ilyen meghét volt többünknek is. Ezek szerint. Mi az, hogy le van zárva? Nincs az lezárva, ne hülyéskedjél velem, majd én azt tudom, jó? Itt nem kell ilyen csövekek. Incredible. An abandoned chest. I can't quite see it from here, but I think it has our names on it. Aha. Hát persze. Szóval ott fönt van egy abandoned chest. De itt meg van egy gyökérzet. Aminek van... Aha. Egyet látok ott. Abba az irányba. The button needs to line up. De most ezt miért nem... Ja nem, az, amit ki kell lőni, az nem a heart. Akkor kettőt látunk. Az a harmadik? Aha. Hűha. Na ez jó lesz. Én ezt már most megmondom nektek előre. De nem menj, nem! Ja, hogy arra nem is tudok menni, csak erre tudok menni. Worst way to die. Frozen alive. What's the best way? Jó kérdés. Jó, arra kell menni, amit ott láttunk, igen. Ezek a hangok? Ó, értem. Azt majd le kell szedni. Ha itt fönt vagyunk. Fish in the cannon powder. Aha, és akkor fogok tudni ott fölmászni. Oké. Micsoda agyalások vannak itt. Szóval akkor ide tudok jönni. Itt fel tudok menni. Ez az. Ezen át tudunk menni, meg arra is tudunk menni. Na várjál, ha itt átmegyek. Akkor van itt loot. Minden ez még nem jó. És nem látunk rá pont, mert ott van, valahol ott lesz a mag. Gondolom én. Ja, nem, ott szembe van a mag. Jó. Megnézzük a fölfelé vezető utat. Ezt itt.
Jaj, de jó, ott arra is lehet menni, meg itt is van valami. Itt van egy gyökérzet. Aha. Zergút. Shall we? Fogalmam se nincsen, hogy hol vagyunk. Gondolom oda mentünk volna le, ha ott a bújbújba megyünk, de most nem arra megyünk, hanem itt. Jó, ez egy jó kis ilyen útvesztős rész, ez ügyes, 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 ez tetszik. Azt ki kell robbantani. Off we go then. Aha. Megint csak itt leugrásos, és akkor itt viszont már így most föl. Aha. És akkor... Itt vagyunk hát. Ami azért jó, mert... Egy próbát megért, egy próbát megért. Ja, hogy ja. Álljunk meg egy szóra, még nem késő. Nem ott lent volt a... Jó, hogy az egy másik. Ó, hát ez egészen kiváló. Jó, tehát ennek ide vezet. Igen, oda, 2. Hol a harmadik? Arra? Olyan, hogy még itt így, aha. Shall we? Itt a harmadik. Banyek. Az igen. Ez azt ki van találva, na várjunk akkor. Itt nagy futásokat kell majd előadni. Szóval. Nem jó, van negyedik is. A gond nem... De ezt így hogy rakjam össze, te szemétláda fejű büdös bukó? Az hol? Hát ezek hülyék, ezek konkrétan valamit szívtak itt ennél a résznél. Hol lehet a negyedik? És 1, 2, 3, 4. Aha, tényleg 4 van. Tehát az ott, ami fönt megy, az megy át oda. Az ott van még egy 2. És erre felé oldalra indul el 2. Az egyik ott fölfelé Oké. Értem. Látom, megvan. Egy. 2. 3. Nagyon futsz. Nagyon-nagyon futsz. Átugrasz.
Just how I like it. Nem szólt még a finálé. Oké. Okay. És akkor most? Hogy jutunk oda? Van még egy gyökér amúgy, csak mondom. Gondolom itt, ahol ez a mag volt, ott lehet tovább menni erre. Vagy nem. Jó, egy van ott. Egy van ott lent. És de hol tudok most itt így tovább menni, vagy bármi? A lent, ahol volt ez a búj-búj rész. Erre. Nagyon úgy tűnik. Na, azt mondja, hogy jó napot kívánok! Hát itt aztán erre. Aha. Mertségből vagyok. Talán fű sem olvadok. They wanted that chest. Ők is akarták a ládát. De mi fogjuk megkaparintani a ládát. Szerintem a legdurvább loot van benne, ami a játékban megszerezhető. Valószínűleg nem. De jó pofa ez a... Jó pofa ez a izé. Puzzle-özés itt most. Itt le lehetne esni, azzal még várjunk. Itt van a root, abból egyet és kettőt látunk, hogy hova kell lőni. 3 van néki. 2 megy el arra, egy pedig megy el arra. Tehát 1, 2. Megyünk el erre. Aha, itt lesz bent az utolsó. Hopp, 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 ott. Aha. Jó, csak az azért jó, mert innen nem fogom tudni... De? Munkodik. The path is clear. The treasure is ours. Megvan! Közben Molly! Na vége van az időmérőnek, úgyhogy jöttem a kedvenc esti programomra. Köszi a cheert. És milyen volt az időmérési? Hol vannak most ezek a Forma 1-es legények? Azt tudjuk-e? Szia Bernadette, hello! Itt én leugrok bizony, vagy lemászom. Nem tudom, hogy most melyik Ausztrália? Vagy ez a harmadik? Ja, hogy ide kellett lejönni, hogy át tudjunk menni. I hope I'm luckier. De miért tűnt most el az út, amit ott mutatott, láttátok? Saudi nagydíj, holnap is Verstappen podcast lesz, úgy érzem. Hogy szuperálnak ebben az évben eddig az Aston Martinok, illetve a McLaren. Engem ezek érdekelnek. Miről maradtál eddig? Hát kalandozunk itt ilyen rejtélyes betegségek nyomába, meg hasonlók. Onnan lentről fogok tudni oda menni. Lehetséges?
A Martinok, így. Asztonos, Martonos. Jó, befejeztem, bocs. Nos, tehát. Egy jól irányzott hopp. Már ugrunk is. A Buffer 1-es autó. Na és ennek a ládának a tartalma, hölgyeim és uraim, egészen hihetetlenül epikus. A useful acquisition. Hey, apart from the fault. Mondjuk, hogy lehet, hogy tényleg jó. Damage dealt by random anti is increased by against enemies affected by ensnare. Psst. Mi az a ensnare? Az micsoda? Amúgy elég menő, ami, tehát hogy 5-ös szint kiválasztjuk. Csak nem tudom, az mi az izé. De mehet. A Ferrari örmegy a McLarennek ez a pálya nem annyira fekszik, Alonso ma jót ment. Az mit jelent? Hanyadik? Hanyadikok lettek. Hanyadik a Alonso barátom. Jó, nem erre kell lemenni. Hol kell lemenni? Ja, hogy ugyanígy vissza, hogy hopp. Jó, tehát amerre most eljöttünk, ez az egész őrület, az elmúlt izé, az egy extra lootos, tótos izé volt. De elmondhatjuk, hogy mi megcsináltuk. Sokan vannak, akik nem, hanem csak végig szaladnak a videójátékokon. De nem mi. Lehet, hogy jobban járnék, hogyha én is végig szaladtam volna a játékot, de ne menjünk bele ilyen statikai részletekbe, vagy hogy mondjam. Alonso 4, Piastri 5, Norris 6. Akkor gondolom Verstappen, a 2 Ferrari, Alonso, Piastri, Norris, gondolom a másik Red Bull, igen, a Perez, így gondolom ez. Sainznak vakbélgyulladása van. És? Mi köze van ennek a Forma 1-es autózáshoz? Annyi pénzért én vakbélgyulladással is vezetek. Tehát, hogy akkor ki a jobb pilóta, Sainz vagy én? Műtötték ma. Pff, hát egy ilyen műtét egy pár óra alatt megvan, ráadásul ezt már izével csinálják, ilyen mini izé, akármi. Hagyjuk is. Ezek a kamu izé kifogások. Most Sainz helyett az újonc 18 éves ugrott be helyette. Az igen. 18 évesen. Hoppá hopp! Jó napot kívánok! Maga ön? Hát akkor nem. Watch out! Spectre possession. Nem, mész bele, nem. Can I join in too? Nem. Snap out of it! Enough! Most a szava ment ott van. Te mi ez a kamera össze-vissza, nem megint. Hűte. Az a szavasz viszlán. Fekszik a kutyus. Úgy. 11. lett, amúgy élet első időmérőjén 18 évesen szerintem menő. Az tényleg az. Amúgy jobbulást Sainznek. Azt kívánom, hogy jobbulás. Sos. Jó, és akkor mi meg arra megyünk. Miért akarok mindent megcsinálni? Ez egy nagyon fontos kérdés.
Na most láttam amúgy itt meg, hogy Word Completion 34%. Hát ez hülye. 34. Spectre nearby. Big one. I'll summon it now. Úgy tűnik, megint Verstappen uralom lesz ebben az évben is. Aha, tehát akkor idén se tudom nézni a Forma 1-et. Remek, remek. Show your shape in flesh! Az nagy damage volt. Semmit nem csinált abból, amit nyomtam. They brought more friends. Stop that spectre before it possesses the corpse. Hát de bazeg, és nézd meg mit csinál. Egy helybe fut a karakter. Azt hogy állítsam meg akkor? Csalás. Konkrét csalás. Move, Red. De nem tudok move-olni. Hát nem fejlesztették ki a játékot rendesen. Megbolondulok, komolyan mondom. Jó, van egy TikTokot, hozzon már neki valaki, mert... Au. Blasted pest. És áll egy helybe. Nyomogatom a kombot, hogy mit támadjon, és nem csinálja. Vicces. Ez a Demigorgon amúgy. It's feeding off its own rage. They never learn, do they? Jó, az megvan, az nem száll meg senki. Az öngyilkos le. Ez áll. Standing by. Az jó volt. Kicsit bemérgesedett a... Leave it to me. De bazd meg! Haló? Ready and waiting.
Hát az nagyon szar most ebbe a fájtba. Hugging all the fun. De megnyomtam az X-et. Ne idegesíts már föl. Almost there. Ask for help if you need it. Hú. Jó. Hun vagyunk. Igen, és arra hátunk mögött lévő irányba kéne talán menni. Plusz egy all attributes. De itt nem tudok lemenni. Aj, mamám. Talán erre? Köszi a GG-ket, köszi. Valahogy vissza kéne Anne jutni. reminds me of Moore Mackenzie. We hid in our house when we were running for the English. The Washed English. our wounds and sang as we buried the dead. Never stopped smiling. I like her already. They burned the house down with her inside. I'm sorry. Maybe Moore still haunts the ruins, waiting for the next poor wounded soul. Oh, The Navigator. Ebből is meg kéne találnunk még egyet, várjatok. Ezek viszont tényleg jó lootok. Ilyen izét kéne megtalálnunk. The Navigator néven fut. 2 megvan, vajon hol a harmadik? Elvileg a közelbe kell lennie, ugye? Ki az, aki kiszúrja sas szemével? Hogy hol lehet a harmadik navigátor? Vagy ki az, aki a leggyorsabban használja a Google-t? Bocsánat, elnézést. Maybe over here? Ott, az mi az ott az? Csak nem. Csak de. Én voltam a leggyorsabb. Kellett hozzá a titkos mikkentyű, így van. A titkos mikkentyű. Szép. Jó, és akkor... igen, és akkor unbondingozunk. Annyit látjuk ezt, hogyha legközelebb az ember elmegy túrázni, elkezdjük majd késsel így karmolni a talajt, az biztos is. Ezt csodálkozunk majd a fákok megmozdulnak. Vagy mindenki hülyének néz. Hawkeye. Az meg mi az 4-es szinten. Defeating an enemy with a manifestation increases the damage of the next rifle shot by 100%. Punch attack manifestation damage is increased 100, but cooldowns is legyen most az. Amúgy ezen tudunk fejleszteni, ezen a gyűrűn, vagy mi brossúrán, vagy izén. Érdekes. Jó, megyünk vissza be a Fort Jericho-ba. Ott volt egy ilyen ajtó, amin ott, mintha be lehetett volna hatolászni. Itt. Very good there. És akkor Infirmary. Ami meg ez az. Rövid mellékküldetésekkel indítjuk a mai streamet, 1,5 órája. Nyomjuk. Oké.
Most, hogy nálunk van a napló, tudjuk nyomatni, mi kell nekünk? Echo. Ugye? Ugye. Biscuit közbe köszi a csírt. Hello, hello. Pim, pim. Mi újság, Biscuit, mi újság? Mindenki fogja meg a lebegő dolgait otthon. Hold still. Get your filthy hands off me! That's enough, Mr. Peabody. Get off me, you evil old frigate! Így fertőződött meg? Gondolom. In his temper, Cotton Peabody gave Anne Wings the disease that killed her. Bazeg. Az erős azért. De várjál, nem erre kell mennem. Oh, still here, are you? Hello. What new comedy do you two bring me now? Cotton Peabody's health concerns you greatly. True? I'm a very good nurse. Igen, igen, sajnos így van, Biscuit, ja. How long is it since last you slept? How long since last you ate? Well, I have been very busy. You're tired but cannot sleep. You're hungry but can't face eating. Time to face the truth. No, it's just... I'm tired. I forget things. I forget to stop working. Your memory is fading. It is not. At least, I don't think it is. Once you kept meticulous records. Now your notes, if you keep them at all, are chaotic. It's just that I'm all alone. No one to talk with. No one to share a laugh with. I've gone a little potty. I think you know what he needs. I think you know his remedy. He must have wintergreen. Fresh oil, decocted, then used as a salve. Yet, though you treat him, his condition worsens. You must have noticed. To maintain the illusion of life, you feed upon his essence. Even as you tend to him, you leech his life away. No. No. Nurse Wings. Anne. You're dead. Just like Antea. You've convinced yourself you're still alive, but you are not. But if Mr. Peabody withers by my presence, then why does your woman not wither you? I would, but I take my strength from other people. My God! I could never do that! Then De the milyen longer other you stay people, to nem treat is your ölünk patient, meg the senkit. quicker he will die. No. No! Jaj, most meg elszalad, érted? Jaj, nem áll, hát nem lehet már most Hold már there, Nurse Wings! Anne! megnyugodni egy kicsit. I can help you! Let me help you! She's heading back to where her body lies. Anne, are you there? Anne! Ezt elfújta a szél, hallod? If I take another step, if I fall, I won't die. No, you won't die. You are dead already. All I wish was to save a soul. Just one soul at a time. Cotton. It's time we put an end to this. Oké, szerintem is.
The devotion of poor Anne Wings, who even dead kept on caring. No. Her ghost hungers for essence and calls it caring. Confront Cotton and Anne. Oké. Menjünk vissza a beteghez, aki idegességében leköpte szerencsétlen nőszeményt, aki ezáltal megbetegedett. Majd még így is őt gondozta, majd mikor rosszul volt, kijött erre hátra, leült a hóba írogatni a naplójába, elgyengült, és meghalt. But by staying, I've been doing you harm. For that, I beg your forgiveness. Hoppá. Oh, Mr. McRae. Peabody, we must talk. This sounds ominous. Where lies the problem? You're the one who made her sick. The day you spat on Anne Wings, you gave her your disease. I never spat on... No. Wait. I did. She was at me with the lancet. The pain gave me a wee touch of fury, just for a moment. Mm-hmm. I gulped without thinking. Could happen to a saint. Which of us is not gobbed without thinking? Unfortunate, though, how it turned out. So, Nurse Wings died trying to heal you. You believe her ghost returns to harm you. Interesting. Well, all good things, they say, come to an end. I'll miss our little chats. Mindenképpen szendeljük a nénit. Anne Wings, you're a dedicated nurse. All you do with love. But right now, you're a threat to your last patient. He needs me. I just want to help. Does he need you? Do you really want to help? What comedy is this? You've been the dedicated nurse for so long, you're afraid that if you stop, you'll cease to exist. Let it go, Anne. You've done a great job. But the job is done. Cotton Peabody deserves to get well, and only I would treat him. No. We'll do what we can for him. You've done enough, Anne. You won't be forgotten. All right, then. If you're sure. Thank you. Farewell. Észrevettétek már azt, hogy Nessájon egyre több gyűrű van. Hasonlóan ilyen szakállas a pali. Hoppá. Tehát lehet, hogy Nessai egy Banisher? Úristen! Na jó, bocsánat, ezt csak most így hangosan gondolkodtam. Am I safe? It's over. Anne Wings is gone for good. Gone for Ő a chaten Banisher. Aye. Great. Áj, milyenek vagytok. Jó, In her beszéljünk. diary, Nurse Wings said oil of wintergreen could cure Peabody. It would be fitting. We must at least try. Let's get the ingredients. Jó, és akkor ez meg a lezárása ennek a cuccnak, hogy 12 olajat, meg mit tudom én, mit kell még összegyűjtenünk. Ott van, hogy Wintergreenből kell 12, meg egy darab olaj. Azt mondja legalábbis a játék. Az egyik az ott van bent, a másik meg abban az irányban van. Meg... Mi? Most várj, mert a térkép ott fent, az teljesen... Persze! Hát persze! 5 helyre kell elmennem, hogy befejezzem ezt a küldetést. Na ne hülyéskedjél már velem, játék. Nem túltál? Jó, én most egy picit savas leszek ilyen szempontból, vagy hogy mondjam. Értem, hogy miért van így megcsinálva,
ez már egy kicsit túl van tolva. Így mellékküldetés ügyileg. Szerintem. Azt, hogy megcsinálod a mellékküldetést, és még utána van ez az activity, ez egy kicsit ilyen beleerőltetett tartalomnak érződik egy idő után, hogy így mondjam. De nem tudom, mondjátok meg ti, hogy látjátok, hogy nekem egy kicsit így már így ez már így sok. Miért nem lehetett ezt így beleszőni, vagy akkor legyen része a mellékküldetésnek, vagy hogy mondjam. Jó, mondjuk külön szedték direkt, hogy amúgy maga a sztori befejeződik, csak nem teljesen, hanem még a lezárása ezek az activity-k, de kicsit fura. Jó, az egyik növény megvan. 2. Itt még kéne találnunk? Pillanat. Igen, itt még kéne találni. Okay. No more winter greens here. Let's look elsewhere. És merre mentünk itt, hogy átjussunk oda a túloldalra? Erre, ugye? Igen, itt mentünk át a hídon. Akkor nem. Tudok lemenni, meg körbe kell menni, és úgy ki. Ajjajjaj. That Spectre's looking for a body. Hogy térkép. Nem erre? Nem arra? Merre is? Arra? Gondolom ott föl. Majd. Igen, mert hogy itt jövünk le, és ott fogok tudni felmenni. Igen. Jól rémlik. Az előbb csináltuk, tehát hogy most újra megyek ott, ahol az előbb mentünk. Watch out! Spectre possession. Not gonna make this easy for me. Have a bit of this. Ahogy nem? Mindjárt ott vagyunk. Még fentebb? Itt be kellett valahova kanyarodni, vagy mi volt?
lesz. Aha. Egyszer. Kétszer. És ezzel itt meg vagyunk. Messzebb nem volt. Ó, hogy az a fudaras pipparapum-piripumpum. Maybe this story will Blight finally Estate. make Cotton Peabody change his ways. Maybe he'll be less cranky. People don't change. I think they do. I've changed, thanks to you. Then you must be the exception. Viszont ha már erre eljövünk... A histrionic ghost. Haven't had one of those in a while. Rebecca Hardgrave was quite the histrion. Oh, right. I think I heard the sound of a gun call. I shouldn't stay in there. Nyomom az X-et, hallod? I'm not gonna stay down. Nem tudok menni. Ennél gyorsabban. Az a rossz amúgy például a harcrendszerben, hogy Can I join in too? ki van találva tök jól egy-két dolog, de nem működik. Tehát, hogy csomószor így támadom az enemit, megnyomom az Y-t, hogy átváltsak, és nem vált át. Tehát nem tudom előadni a kombót például rendesen. Jó, azért jövök erre, ebbe az irányba. Egyrészt nem azért, tehát, hogy nem azért jövök erre, mert akkor csináljuk meg ezt is, mert szeretnék most elindulni a fősztorin, majd, amint befejeztük ezt a activity-t, bár még van egy mellékküldünk, ami aktív. De azért jövök erre, mert abba bízok, hogy itt lesz tábortűz. És akkor vissza tudunk utazni. Blight Estate. Jújjúj. All the people living outside the walls of Fort Jericho attacks have been in Aha. Érdekes hangok jöttek amúgy ebből az irányból, ha már így arról van szó. Jó, ott van egy... mondjátok már mi ez. Egy nest. He killed me. He killed me! Kicsoda, mi? Yes, we saw you. We'll get right on it. Jó, vigyál, majd foglalkozunk veled is, te. Nyugodjál meg. Zárt ajtó. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in Jon us. Snow. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins, and to cleanse us from all unrighteousness. First epistle of John, I believe. Chapter 1. The verse escapes me. 5, is it? 8 and 9. God is light, and in him is no darkness at all. That's verse 5. You've not come back at the best of times, Red McWraith. I'm in no mood to chat. Is your wife around? I haven't seen her. Abigail is dead. Ah. I'm sorry. Truly. Thank you. Let's leave it there. And whatever you heard, it's not true. Nem ők voltak azok, akik ott veszekedtek a tábortűznél, vagy minél, hogy egyszer megmérgezel engem, te banya, meg nem tudom micsoda, mit magyarázott, vagy nem az összekeverem?
would I have heard exactly? Don't mock me. I know what they say about me. I know what you all say. My dear, beloved wife is gone. Abigail is gone. That's all you need to know. It was an accident, a terrible accident. I'll speak of it no more. For someone who just lost his wife, he's awfully nonchalant. Hogy halt meg? An accident? How did she die? She fell. She went to the cliff top and slipped and did not survive the fall. Now, leave me be. Értem. Tehát 3-szor hátba szúrta magát, majd leugrott a szikláról. Értem. We need a lever to prise him open. Oké. Ott van tábortűz szembe. Na, mentem, na csubi. Hatalmas nyomozásokat lehetne itt előadni, ugye? Aha. Nekünk ez a tábortűz most fontosabb. És közben megitta a mérgezett szörpöt. Abszolút. Remélem ezek az utolsó ehető virágai a palinak, és én most leszakajtottam. If you need a breather, you can do it here. Das ist ein Biblia. Jó. Vittem a cuccot. Azt is. Táboros tüzes. Jó. Szóval. A terv. Az a terv, hogy haladjunk. Mindennel is kéne haladni, rengeteg dolog van. Az inventoryba tudunk fejleszteni. Méghozzá Bane ringen. Oké. Még lehet. Érdekes. Maximumra? A perfect tool. Nagyon jó. Tudunk upgrade-elni itt is. Azt mondja, hogy each enemy hit by manifestation increases the damage of the manifestation. This effect can be calculated. Outburst area is affected. Yeah. Drinking that is during combat triggers an area effect healing banish. Dealing banish damage, but half point gains is reduced. Post parry attacks deal area effect physically damage. Oh. Jó. Ez mi ez? Perfect switch. Manifestation cooldowns are increased by 30. Jó legyen ez a periseses. Oké, és akkor gyors utazunk. Még hozzá. Na várjál, mert ez az, ami nem. Itt van az az activity, ami nekem kell. És ahhoz a legközelebb mi van vajon? Hát... Szerintem innen kéne lemennünk. Ja. Jöjjünk vissza a Fort Jericho-ba. És akkor lemegyünk délnek, összeszedjük a cuccot, meggyógyítjuk a palit. Mondjuk, hogy az Andrewval is kéne beszélnünk, de azt most elengedjük. És elindulunk délnek a fősztori vonalon. Egy kicsit haladjunk azzal is. Elment 2 óra, és még mindig csak mellékküldetést csináltunk a mai nap is. Should have had your breakfast, friend. Anyway, greetings. Ő az a szellem, aki őtet kísérti ezek szerint. Már jó ideje. Jó, ha minden igaz, már pedig elvileg minden az, akkor ebbe az irányba kell valahogy mennünk.
Igen, majdnem. That way. Bocsi. Szoktam ilyet. Bocs. Elfeledkeztem, hogy az élőben vagyok. Nem, csak hülye vagyok konkrétan. No. Na, meg már át azon a izén. Aha, jó helyen vagyunk. Mindenki nyugodjon meg, az is, aki izgul. Hopp, ott az egyik növény. Ott a másik növény. Should be enough flowers. Megvan az, nem kell még egy helyre menni, és akkor most vissza tempóba. I think we have all the flowers we need. Megvan az összes virág, ami kell. És már csak az olaj kell. Csinálunk belőle. Oh, would you like me to give you a bouquet now and then? I don't know. Teát. You've never given me one. I'll make a note Nem of tea. it. Olajból és növényből mit? Balzsamot. És akkor odaadjuk a balzsamot majd a csávónak, és akkor énekeljük, hogy szapkíti, vapkíti, fényes a bundád. Jaj, túl sok hülye sorozatot néztem már életemben. Szia meg Árhel! Jaj, gyágyú! Az olaj itt van bent, elvileg. A néninek a szobájának a ott, ahol a mustár ezredes volt a, tudjátok, a gyertyatartóval. Oh well. This is it. Here's the oil. Craft Perfect. the oil We have of... everything we need. És hol, Let's make the decoction. és hol craftolja? Itt. Ja, hogy ott van a Mozsárovics. Nagyon jó, figyelj. Beleöntöd, megöntöd kis olajjal. Összeizéled, és kész is van a bálzsám. Ott van. Let's go relieve the old soldier. Szavkíti. Hello, drága barátom. Here, I made you your oil of wintergreen. Should help. Are you a doctor now? Just take your damn medicine, Cotton. Aye, I will. Thank you. Jó, kész. Activity completed. Ez azért jó, mert kész van egyrészt. Másrészt, hogyha a hunting case-ikre megyünk, akkor látjuk, hogy ott az solved. Ugye ez itt a probléma, idézőjelben, amiről beszélgetünk, hogy ugye nem elég, hogy megcsinálod az ügyleteket, még utána a lezárása az akkor következik be, ha az activity-t is megcsinálod, ami hozzá tartozik, és akkor kapja meg ezeket a pipákat. Ugye itt már 1, 2, 3, 4 megvan, 3-nál még nincs lezárás, ezt szerintem még el se kezdtük, vagy meg se találtuk, és akkor itt ez ilyen kérdőjeles, a többi meg folyamatban lévő dolog. Itt szintén le kéne mennünk a bányákba, amúgy az itt van mellettünk. Na jó! Go down the mines. Ja, izébe kell lemenni, ahol a cuccai voltak, azt tudjuk, hogy hol van. Amúgy a másik, a Penningtonosat kellene csinálni, hogy Pennington eljöjjön onnan, hogy le tudjak zárni még egy küldetést. Mert ahhoz meg kellene a Penningtonnak a pecsétje. Innen, csak ott ül mellette, és úgy nem tudom elvinni.
Nem igaz, hogy nem bírok magammal. Miért ad ennyi mellékküldetést? Miért? És ezzel kell lemennünk, yes. Klotty! Jaj, elfelejtettem, hogy ez 40 percig megy lefelé. Bocs. Jó, tervek. A következők. Ezt elvileg ezzel befejezzük. Utána visszateleportálunk oda középre, és elindulunk délnek a Harrows-ra, és körülbelül 2 órát tudunk haladni a fősztorin. Elvileg 4 plusz-minusz fél óra, vagy valami ilyesmi lehet elvileg, talán még hátra a fősztori részből. De a mellékküldetés miatt ez több lesz. Ergo? Mi ez a hang? Jaj, már hát egy ilyen gyökérzet ide jött. Aha. Ergo, lehet, hogy pont kijön úgy a matematika, hogy mondjam már nektek, hogy a következő streambe be tudjuk fejezni, mert mellékküldik, plusz főküldés, vége. Vége cím. Öröm, boldogság, szomorúság. Egy kicsit szomorúság is lesz, ezt sajnos el kell ismernünk. Itt is, va? Search for the paint. Ez nem a festék. Te ki vagy? Did we miss a few? Why do I get the feeling that we've seen ducks? Ne ütögessél lélem, ne. Standing by. Csumi! Ha nem ragadsz lent a bányában. Igen, ezt elfelejtettem. Igen. Valóban egyértelműen jó észrevétel, púder tükörtönc. Nagyon szép. Ne fesd az ördögöt a falra. Hoppá, pigmentek! Oda néz. Oils and pigments as are commonly used in the making of paint. Bizonyám. Ezekben is az van. Pigmentek. Ilyen pigment, meg olaj, meg egyéb abból készül a festék. Sheba Ingersoll's oil and pigment. Come on, let's bring them back to her. Jó, vissza kell vinnünk hát eme cuccot a nőszemélynek. Nem kell az ördögöt a falra festeni, pedig van festékünk, igen. Jaj! Mi ez? Vittem, csumi. Kiűztük a démont ebből a bányából, mégis hangot ad. Menjünk innen, itt büdös van. Jaj, nagyon kíváncsi vagyok, hogy fog szuperálni a 2 új festék, amit vettem. Mind a 2 ilyen metal color. Az egyik az ilyen... Hát ezt nem tudom, hogy hívja, minden ilyen ezüstös jellegű. A másik meg arany. A Proacrylnak az aranya. Nagyon várom, hogy ezt kipróbálhassam. Bocs.
Még bejön egy-két mechanika, ezekből mi lesz? Hát a figurák, amiket a stream elején mutattam, azok lesznek festve ezekkel. Még bejön egy-két mechanika, és jó lesz az még 3 streamnek is? Nem mondod. Ne már. Legyen már. Jó lesz ennek már most már vége. Ja, nem erre kell menni, hanem egyenesen. Nekem jó volt. Jó lesz, hogyha vége van. Hülye Pennington. Jó. Jó, majd meglátjuk, hogy... Fék. Nem erre, arra. Ide a bódba kell jönni a nénihez. Kis kezét csókolom. Good morning, madam. Or good afternoon, or whatever it might be. Azt se tudja ő sem, milyen napszak I'm van. feeling a lot. Relief, grief, shame. Poor Nathaniel. Still, Majd nézd vissza, feelings meg or no a feelings, stream there's work elején to be done. mutattam. Egy Life picit. goes on. And so will the store. Thank you, Mr. McWraith. Thank you again. And thank you a third time for luck. És itt vannak I brought you a supplies. cuccok. You may mix your paint. Mix your Why, paint. Mr. McWraith? I'm speechless. You really are the kindest of men. Here, please. Let me reward you. We're happy to be of service. Rewards, Even if Janci. you pay Hello, for it. hello. Hopp. Nagyon sok pénz, nagyon sok pénz. Nagyon jó. No, akkor ez az a pillanat, amikor azt mondjuk most, hogy a mellékkületéseken egy picit most pihentetünk, megállás, pihenő. Egy újabbat sikerült kipipálni. Ez az, igen, ott van, hogy solved. Itt is 3 solved. Itt szerencsére több, de haladunk. Ezt kellene amúgy ugye majd követni. Itt amúgy ez hova vezet? Most csak úgy kíváncsiságos se. Úgy, hogy itt kéne szétnéznem. Ti tehettek róla. Fixen ti tehettek róla. De mi van? Ide lent a cellákban. No spectral stains. Itt egy könyv. Ide. This has been moved recently. Elmozgatták. Nem is oly rég. Oda nézz? Én is elmozgatom. Lakberendező.hu. Lehet olyat is, igen, Enci. Off-stream is Would lehet. you look at that? Majd arra megyünk mindjárt, ahol a patkány ott ment. Na lássuk. Itt menekülhetett ki a Helen No mouse did that. Trójába. How does Pennington not know about Ja, this? nem, az egy másik His sztori. head's up Bocs. his ass, that's how. Úristen. Egy titkos kis bejárat. Either we have a giant rabbit or this is where she went. Giant rabbit? There's a thought. Aha, erre ment. Én látom a nyomait. Egészen pontosan 20-22 napja mehetett el. Ezt látni a lépteiből. De várjál már, hát itt megszűntek a nyomok, főnök. Hát jó, gondolom, hogy arra. Aha, In her haste, she dropped something. elejtett valamit sietségében. Isten. A drawing of a lonely cabin deep in the woods. Aha. This cabin and that gravestone feature heavily. Mindenképp, Enci, mindenképp. A clue? Maybe, but they could be anywhere. Anywhere I go, everywhere I go.
De jó, hogy már megint belekezdek egy mellékküldetés lezárásába. One time in a prison in Paris, I banished the rotting corpse of a bishop. Hogy mit csinált? There was a growling in the dungeon, so down I went alone. Empty cell, door locked, no pick. No idea how he got out, but he did. Turns out the bishop was possessed by a tyrant. Killed all the prisoners, was planning a rebellion. Az komoly. A riot of the dead. I've no idea why he was there, and at the end, neither did he, but it took me 3 days to clear the building. Oh, la la. 3 nap? Én nem érek rá ennyire, jányom. 3 nap volt neki kitakarítani ezt az épületet. Rossz kutya. Rossz. Nagyon rossz. Count my wolf kills on one hand. Jó, arra megyünk tovább. Aha, ott voltak a léptek, ott voltak a léptek. Én láttam, te láttad, ott van. Megyünk tovább. 140 méter. Jó. Na és mi újság amúgy, Enci? Nagy futásokban vagyunk. A maratont így tudnám lefutni, oda néz. No. Tehát ott tartottunk, hogy erre. Csak megtámadtak a gonoszokok. Iszonyatosan fáradt vagyok, nekem ez a hét borzalmas fárasztó volt. Na hát akkor üdv a klubba. Mi itt mindannyian ebből a hétből azt mondtuk, hogy elég. Tehát, hogy mindenkinek egy kicsit a hó meg a cipő is tele van. Úgyhogy ja. Ah, the cabin from Helen's drawings. Ott van a kabin. Oda kell még lemennem. Ott a lift, azzal kell lemennem. Jaj, nem, hát tudom, hogy hol vagyunk, hát itt is voltunk, hát. Jaj. Jó. Who's that? Yes, something's here. Van itt valami. Nem én voltam. Jó, tudom, az hol van. Persze, hogy ilyen rohadt messze kellett eljönnünk, hát nyilván egyértelmű. Mi sem egyértelműbb. Nagy sprintbe vagyunk. Egyébként le tudsz esni? Nem. Amúgy megtettem volna már. Tényleg nem lehet ilyen több helyen sem lehet így. Tehát hogy csak a kijelölt részeken lehet leesni. Tehát nem tudsz shortcutolni, vagy ilyesmi. Csak ahol azok a virágok, vagy nem tudom, hogy mondjam. Ez itt a Pihi Klub. Így. Ez a szellemes nőnap. Na. Azt mondja, hogy Helena. Ez itt nem Trója. Ott egy kulcs. Keys to the cell in Fort Jericho. Igazán. Elvittem a pénzét, meg a ládájának a tartalmát. És akkor most
Hívjuk fel telefonon? Írjunk neki SMS-t? Follow the tracks. Tehát no tracks. Itt a Rex van maximum, nincsen tracks. Lehet, hogy hátul van, de várja. Ott van! Hát elment a Picasso-nak. Oda nézzé. Helena! Amúgy nem rossz, hát egy bobrosz. Egy ilyen kezdeti bobrosz. I had a feeling we'd be crossing paths again. If Pennington sent you, you may run along. Hívnálak, szép. Na, mit csinálol itten? What are you doing up here? Did Pennington send you? Yes or no? Aye, he sent me. He thinks you plot against him. Let him. Let him imagine me lurking in the dark, waiting for him to turn his back. Let him live in his delusion. I don't think he needs you for that. If it's not me, it'll be someone else. A man in that state needs an enemy, real or imagined. Yeah. I took that role. I hereby resign. I am done with Pennington, Fort Jericho, and all in it. Mi a terved? What's the plan? You can't mean to stay here forever. Miért ne? I could. But no. When I'm ready and the road is open, I'll leave for Boston and begin anew. Nem mindig csak mi látjuk. Death has walked with me. But to see how you Banishers walk proud beside it, well, it's as if you dance along the road with death. That leads me to wonder. Perhaps it's time I embraced my gift and put it to good use. Perhaps I too may dance along with death. Szerintem csak az látja, akit Ante akar, nem? De valószínűleg így. Have you always been sensitive to the invisible? I suppose I have. As a child, we'd play secret games in which we'd summon spirits, as you do. For me, though, sometimes they came. I remember, for weeks after my grandmother passed, I'd see her sitting at the foot of my bed. My father ascribed it to a wild imagination. He would not indulge it. You weren't imagining it. You have talent. Match it to your prowess in the fight, and you'd make a fine banisher. I was hoping to find someone to guide me on that path. Azt mondja, erős koncentráció kell hozzá, meg legalább 2 üveg bor. Jaj. It's a noble calling. Ez jó volt, You'll be köszi. helping the living to live, and the dead to depart. That sounds like a purpose. I need a purpose. Szóval amúgy, amit elmondott, az tök durva volt, hogy gyerekként pár nappal azután, hogy meghalt a nagymamája, látta őt. Az így gyerekként durva lehetett. Teach me. I'd happily be your teacher, but recent events mean I no longer qualify. Looks like you got yourself a new apprentice, Red. All right, I'll step up till you find someone better, mind. Let's show Helen how Banishers fight. First of all, keep in mind that fighting specters is rarely easy. They can be tricky. Caution is always advised, but you're in good hands. I know a cave where we might find a fight. Follow me. Antea, Bocsánat. My mother was a healer. She had the gift. Taught me all Ő she Banisher knew. akar lenni a csajszín. But I was different. Úgyhogy most megtanítjuk úgy harcolni, mint egy Banisher, úgyhogy elmegyünk egy barlangba. But my teachers saw my yearning for knowledge and took me on. And here I am. Quite the adventure. Azt mondja, here I am, az közben már halott. Na, Helen. We're almost there. Évek óta nem vacsizol? Ennyi. This is the place. Good instincts. This cave is badly stained. Time to dig. Ja, és ezt ezért nem tudtuk előadni itt. Mert megtaláltam, de nem lehetett aktiválni.
We use runes and words of power to make spirits manifest. Do you pluck them from thin air with your magic rings? It's more that we will them to come to us. The rings help channel the power. Eloldjuk a rituálét. Azt hiszem ezt kell. Turn out and turn up! Nem. Ez kellemetlen, most ott figyel a nő. You're losing your edge? Ezt kell. My voice commands you, unveil! Dodge it if you can. There's more of them. Ez jó, hogy megálltunk egy helyben, ez nekem nem tetszett. Still here. I'm still standing. Ezt levettem arcán, Nyugi. I'm right here, you know. Tudom, nehéz lenne elfelejteni. Áú. Áú. Jött még egy. They never learn, do they? Gyönyör teljes. Mutasd a fejed. De én akartam heavy attackot, nem te. I'm right here. Ask for help if you need it. Get back up. Itt a vége. Heads up! I'm right here, you know. Na most van vége. Egy elit lekvárt kaptunk. Both of you. And that's how a fight goes. Most of the time. Except when your partner drops his sword or loses the tie. Fairy stories. Neither of those entirely plausible things has ever happened. You fight well, Banishers. As do you. If I didn't, I'd be dead. If you're truly serious about becoming a Banisher, I may have a contact in Boston who could help. Her name is Elizabeth Grey. You should find her, if she wants to be found, at the Green Dragon, not half a mile from the wharf. Okay. Tell her I sent you. When you meet her, please tell her she is now the best female Banisher in the land. She's interesting. I'd do some reading if I were you. Might help me make a good impression. Here, this book served me well. It'll serve you too. I I shall jó. treasure it. Thank you. Thank you both so much. Jó. Csumi! Take care, Helen. Vigyázz magadra, Any last Helene. advice for a young-ish apprentice before you go? Love life, even when you lack the stomach for it. Perhaps we'll meet again. God willing, we shall. Red's Banisher Manual, odaadtuk neki. Jó. Back to Pennington to give him the news of Helen's passing. Ja, It's ja. such a good lie, it's almost true.
Térkép? Van-e itt... nincs itt, nincs. Ott esetleg az lehet szerintetek tábortűz? De ott föntebb ott van. Az jó lehet. Csak gyorsabban visszaérünk a Fort Jericho-ba. Jó, ezt jó volt, hogy lezártuk. You know Elizabeth, she loves a bit of culture. I'm told Boston has many taverns. Az biztos. Most people assume she's dead. She likes it that way. She and Helen are talking cheddar. Yep. They're gonna have so much fun. The heart's yours. The roots are mine. Ajaj, itt megint valami gyökérzet, így van. Some kind of cenotaph. I think so. A memorial to Hunter's Lost. Or Hunter's Lost. Piss off! Na nem már, hogy most megint egy ilyen nagy... Na ne. Azért vannak viccek, amik rosszak. Ez például az. Na, úgy. Csitu. Na várjátok, mert hol vannak a... Ja, aha. Wasn't I always? Na, azt hol a harmadik, mi? Hol a harmadik pötty? 1, 2... Hát én nem látom. Lehet, hogy itt valahol oldalt. Jó, akkor nézzünk meg arra fölfelé. 1, 2. Lehet, hogy ennyire el kéne futni. De nem, mert itt már fölfelé lehet mászni. Na jó, ez az így nem szép dolog, hogy így ennyire elrejtik. I'm ready to shoot the infested roots after you bruise the heart. De pazeg. Hát hun van a harmadik? Chat? Hát ott van egy. Azt hittem, hogy 2 van, azért nem értem, hogy most hol kéne még megtalálnia. És valahol van egy harmadik. Hol? Úgy de utálom az ilyet. De érted, eltűnik az inda, de nem látod, hogy merre felé megy. Nem lehet követni. Hogy a rohadt nénikédet. Megvan! Tempo. Spirinyó, genyó.
Ahogy... Found something. Ez nagyon cseles volt, igen, hogy rohadjanak meg. Egy ládán csücsült a cucc. Legalább megérte? Nem. Nem, most már így az a ponton vagyok, így a loot szempontjából. Kezdem úgy érezni magam, mint a Harry Potteres játékban, hogy így nem éri meg a loot. A sztori tök jó, meg így mindent megcsinálni tök jó, de hogy így a loot nem éri meg. XP-t meg nem kapok normálisan, az meg azért zavar, hogy már ilyen 20x-es szintű enemiket dobál folyamat, de cserébe én meg még mindig 18-as vagyok, az holott egy csomó mindent megcsináltunk. Szóval így kicsit így furin van a balance. Ezt azért jelentsük ki. Legalábbis szerintem. Love doing that. Megvan. Na. Get the hell out of there! Die, you bastard! Ennyi. Itt van egy shortcut. Úgy hallom, itt megint lesz egy növény. Vagy milyen gyökér. Annyira gondoltam, hogy így lesz. Pedig tippeltem, szóval tippeltem, hogy az lesz, hogy lent elindítom és fölfelé följövök és folyamatosan ki kell lőni őket. De jó megérzés volt. Úgy látszik. Na mondjuk itt nem esnék azért le. Ami viszont biztos, hogy itt nincs tábortűz. Annyi baj legyen. És így már itt lent is meg tudjuk nézni, hogy mizu. Az bizony egy váda. Na ne hülyéskedjél nekem. Vagy velem, bocsánat. Ide jövök és nem lehet kinyitni. És itt van nálunk egy fegyver, meg egy kard, és nem lehet szétfeszíteni a ládát, vagy felfeszíteni. Na jó. Akkor itt le. Hopp. És arra. Sprinyó-genyó. És... I feel something close. Mégis mit? Azt ott? Ezt hogy hagyhattuk itt? Ennyi, bennyi. Ennyi, bennyi. Oké. Okay. És arra felé, ha megyünk, itt oldalt lesz majd egy kötél.
amin ha fölmászunk... Picking up something spectral nearby. Ezt a Spectre-t még mindig nem látom. De whatever. Szóval, hogy ha fölmászunk, akkor a tábortűz az ott lesz. Yes. És akkor vissza tudunk teleportálni, vagy gyors utazni Jerichoba. Beszélünk Penningtonnal. Remélhetőleg eltűnik onnan az irodából a büdös fenébe. Le tudjuk nyúlni a pecsétet, és be tudjuk fejezni azt a másik activity-s küldit is. És akkor még 2 kipipálunk, és így tudunk tovább menni. Hát, lassabban haladunk a tervezetnél, de el vagyunk és haladunk. Nem úgy, mint tegnap, most ez azért egy jobb a tempó, vagy hogy mondjam. Még akkor is, ha egy csomó részét a küldetéseknek elég időhúzónak érzem. De hát ez ilyen. Jó, itt vagyunk Fort Hachiko-ba. Én már úgy mozgok itt, mint aki itt lakik nem tudom hány éve. És akkor itt van az öreg. Report. Where's Priest? From one soldier to another, and I'll not put it in writing, but Helen Priest shall pose you no more problems. My word. Such terrible tidings. Thank you. Not your affair, of course, unless so mine. From one soldier to another, and I'll not put it in writing, but I'll not mind if the purse on my desk goes missing while my back is turned. Permission to take my leave, Captain? Permission granted. És akkor... Mi az, hogy back is turned? Not right under his nose, Red. Come on. Ott az kéne nekünk, ami ott van. De mit csináljak, hogy elhúzzon innen? Are you still here? Anyádba. Why, you're welcome. It's an honor to help you out. No thanks necessary. Spare me your humor, soldier. How are you doing, sir? How am I doing? And yet... Bocs, csak próbálom rávenni, hogy elhúzzon innen. Na jó, erre nem jöttem le. Szia, Áron. Tudja valaki, hogy mit kéne csinálni, hogy ne legyen itt? Ugye nekünk van a mellékküldi, vagy activity, mindjárt mondom, hogy melyik, hogy úgy rá lehet keresni esetlegesen. Ez. Seal produces leather. Ugye ez kellene nekünk, és konkrétan itt van az orrunk előtt a cucc, amit kéne használnunk. Csak itt ül a Pennington. És amíg ő itt ül, nem tudom ezt használni. Szia Jancsi, hello. Mit kéne csinálnunk, hogy ő eljöjjön innen, hogy tudjuk használni ezt vajon? Not right under his nose, Red. Come on. Van ötlet? Én azt hittem, hogy azzal, hogy befejezzük ezt a activity-t, ami ő hozzá kapcsolódó volt, ő innen föl fog kelni, vagy valami. De az is lehet, hogy még itt a többi dolgot kell befejezni, vagy megcsinálni, hogy ő itt meginduljon. Jó, akkor ezt egyelőre nem tudjuk. Ez egy kérdőjel. Marad. Viszont cserébe akkor elindulhatunk tovább. Helen's free, Pennington is happy for Pennington, and soon there'll be a new Banisher. Everyone wins. Mindenki győz. Mindenkinek win. De ha tudjátok, hogy mit kell csinálni, és meg tudjuk csinálni, akkor szóljatok. No. Addig is, akkor el tudunk indulni. Gyors utazásival. Ide, hogy elinduljunk délre.
Travel. Good. Yes! Hát már vártam már, hogy már induljunk délnek. A dűnéknek. Naknek-náknék. Pennington látja a csajt? Nem. Kijelöljük a küldit. Úgy. És a szellem nem tudja... Nem tudom. Nem tudom ott olyankor átváltani, nem tudok átváltani a teára. Jó. Arra megyünk mi. Kellemesen esik. Nem tudom a bitrate ezt hogy bírja, de reméljük, hogy jól. De ha rákerestek, azt megköszönöm esetlegesen, ha valaki rákeres, hogy lehet. I wonder what awaits us next. Won't be easy. We've lost an ally and a friend, and the nightmare is all around. Mit kell keresni? Már is mondom. Az, hogy Seal Prudence Letter. Ez a Forge and Forgive küldetésnek, vagy nyomozásnak a legvége. A Seal Prudence's Letter. Ezt kéne megnézni, hogy azt hogy lehet megcsinálni, mert ott ül mindig Pennington az asztalnál, és előtte van az a cucc, a pecsét, amit kéne használnunk, és nem tudom, azt hittem, hogyha megcsinálom a küldit, ami ő hozzá Penningtonhoz kapcsolódik, akkor valahol van ilyen, tudjátok, kilőhető ízé, látom. Most ugye csak szivatjuk a jó népet. Na azért. Azt mondja, hogy... Ez a küldetés maga. Find the ghost protecting. De ez nem az. Objective. Prudence in all things. De nem, ez még a fő küldetése a Prudence-nek. Nem, ez nem az, amit küldtél, rozsdás patula. De azért köszi. Beger írja, amit talált. Azt írja, hogy meg lehet próbálni benézni az ablakán. Micsoda benézni az ablakán valakinél működött. Mármint, hogy nem bemész, hanem az ablakból megpróbálod. What? Maybe you need more patience. I found Captain Pennington on your desk all the time during my quest in Fort Kerker, but once I left the place and continued my journey in the Harrows, when I came back after some time, was standing in the middle of the room. Akkor itt tovább kell mennünk, és akkor majd... Aha, oké, köszi szépen, akkor megyünk szépen tovább, és majd egyszer visszanézünk. Itt, hogyha haladunk tovább, akkor valószínűleg máshol fog állni, nem pedig ott az asztalnál ülni. Köszi szépen, Begár! Jó.
Ott amúgy már kapásból azt nézem, hogy igen, ott van egy híd is, de nem arra kell mennünk. Menjünk most arra, merre köll. These will be the Harrows. An imaginative name. Köszi még egyszer. Fish in the cannon powder. Wee Highland kiss for you. Run, Red! Na most ezek 17-esek voltak, én meg 18-as vagyok. Itt pedig van egy ilyen izé. Spectres have gathered around. Why not force them to appear? Megcsinálhatjuk éppen. Reveal your true self. They never learn, do they? That Spectre's looking for a body. Divert your focus. Look to me. Oh, they do look annoyed. I'm right here, you know. Mit csinálja ezt a izét? Pukkot. Can I join in too? Did we miss a few? I have another in sight. Ja, Watch out! Spectre possession. Halálukkor csinálják, most olvasom a oldalt. Stay down. Trouble's about. Divert your focus. The veil shields this one. Tök jó, a saját haláluknak a robbanása ölte meg őket itt a végén. Jaj, ez jó volt. Látom, mindenki megint rákattant a Fortira, már megint várakozási idő van. Persze, mert új season van, és úgy volt, hogy hamarabb is indul el, vagy mi. Egy kicsit csúszott is, de ez a mitikus, mit tudom én micsoda, amúgy jó pofának tűnik, ilyen Zeus, meg minden. Gondoljátok, jövő héten ránézhetünk streambe is. Egy kis móka, egy kis kacagás, egy kis Forti. Én még csak a előzetes videót láttam, nem játszottam még, nyilván. Hogy tudok mellé ütni? Hogy? Vagy lőni? Na.
El ne törjön ez a fahönk. Explore the cave. Over there, a dock. An underground landing. Interesting. Innen nem tudom kilőni, pedig sas szememmel észrevettem. Nyugi, nem hallják, hogy jövünk. De csak így puttyangatunk itt a izébe. Meg felrobbantjuk a köveket, persze. Senkinek nem fog feltűnni, hogy érkezünk. Hello, jó napot, hello. Something illicit, no doubt. Szerintem nem lesz jó a lift. Vagy de? Jaj, hát miért kell ez a balhő? Stop that spectre before it possesses the corpse. Think you could take on a ghost? Igen, eléggé úgy gondolom, Antel. Áll. Hogy... Oké, lejött a lift. Az tök jó. Miért akarnék arra fölmenni? Ez itt... Nem én raktam ide a kötelet. Pillanat, meg hallom valahol a... Jó, mindegy, menjünk rá. Ládikó. Egy újfajta healing. Mit tud? Hitting a weak spot with the rifle restores 7% health points. Damage dealt by is increased when all manifestations are on cooldown. Kinyit. Az is. Nagyon szép. Most már legalább csöndesebb a környék. Egy láda szintén. Company of 100 associates. I believe it was a new French trading company before you or I were born. The cave has been abandoned for a while then. It's probably a French smuggler's den. Az viszont egy láda. Cool. Akkor arra fölfelé kell menni, gondolom a lifttel. Ha már itt így úgyis végigmentünk ide lent. Tudjátok, mire vagyok kíváncsi? Mennyi alapanyag van nálunk vajon? A sok per mocskos módsok közül tudnék választani valószínűleg. Nézzük meg! Most csak úgy kíváncsi lettem. Azt mondja, hogy inventory.
Mondom inventory, yes. És akkor itt alapanyagok 400. Aha. 200. 270. 190. 110. 600 ilyen. Mocskos mód, sok. Igen, egy kicsit értelmetlen, hogy ennyi. De tényleg, tehát, hogy nem tudok fejleszteni tovább a cuccaimon, mégis tele vagyok loottal. Eladni nincs értelme. Nem néztem, hogy mennyi pénzünk van, amúgy abból is szerintem van több, mint ami kell. Eladhatnám, de annak meg azért nincs értelme, mert nem tudom mire költeni, mert mindent megvettünk amúgy is. Akkor menjünk fel itt az emeletre. Jó, jó érzés. Most örülök neki, hogy haladunk a mai nap. Bőven. Csicseregnek a madarak. Napsütötte dél lesz itt. Hát ez a havas éjszak után. Ó, de nézd. Hát merőben más feeling. Igen. Ceridian's island is a pleasant place no longer. Folk will miss her, without ever knowing she was here. Ott vannak a hegyek. Gandalf. The Harrows discovered. Mm-hmm. Okay. Fakopáncs. Hallgass. Get the hell out of there! Nem kell a drámát el. Reinforcements. Move, Red! Sit down. Oké. Jó, After onnan what látni, happened hogy at the most... fort, I wonder what awaits us in the Harrows. No matter the bridge, we can cross it. Don't get cocky. Wow, de rohadt jól No, néz I'm ki. not. I'll be relying on you. You can't rely on me forever. Azt akartam mondani, hogy onnan lehet tudni, hogy most tértünk vissza megint ugye a normál kerékvágásra. Hogy most ugye mi 18. szint X, 19. szintűek vagyunk. Most azok az enemik, akikkel most találkozunk itt a fölküldetés vonalán, azok 17-esek voltak. Tehát most itt lehet, hogy kicsit erősek leszünk. Hála Imhotepnek. Szeretem, hogyha OP vagyok. Ott van valami
épület. The landscape here is more pleasant. There are fields and pastures and better weather. Can you feel the warmer air? I don't feel it, not really. But I know it's there. If I focus, I can still see the beauty of the world. I'd be tempted to think the warmer air means a warmer welcome. I suspect I'll be wrong. Trust that instinct, young apprentice, for it will serve you well. Jó, menjünk akkor arra tovább. Hát igen, ez így merőben másfajta környezet, mint a eddigiek. És ott egy tábortűz. That corpse is gonna shoot. Na nyugika van. Jó pihenés, púder, tükörtánc. Jó pihít. Na várjátok, itt van a... Red, suddenly I can't manifest. That's not good. Something magic hinders me. Igen, itt is van egy ilyen ward, amivel már egyszer találkoztunk. Megtaláltam szerintem. I'm still hindered. Még mindig. If you destroy the wall, better. Thank you. These wards look fairly new. A witch? A Haskell, more likely. Let's be careful. Jó. Jó, óvatosak leszünk. Itt viszont begyújtjuk a tüzet. Szuper jó, szuper jó. Tűz, tűz. Ó. Van egy pontunk. Azt itt el tudjuk költeni. Mondjuk így. Wasn't I always? Gondolom oda a házhoz kell mennünk. Ott még lóg valami hordó. Jó, itt meg azért megyünk át a túloldalra, mert emlékszem, hogy volt silver van érted így a földön, szóval hogy ott a ládát láttam. Tudja, hogy zárva van. Ó, hogy az a rohadt élet, hogy... This is locked from the other side. Oké, onnan földről lehet majd kilőni? Aha. Amúgy én innen is ki tudnám. Ha jó, szofisztikált lenne a hitbox, de nem. Úgyhogy fölmegyünk. Erre. What now? I can't help you from here. I'll deal with it. Van itt egy ilyen ward, emiatt nem tud Atea jönni megint, csak. Did we miss a few? You're done. Hát, ezek most kapták. Jó, meg kell találnunk a wardokat megint, csak.
Na várjál, innen föntről azt fixen ki tudom lőni. Egyszer. A ward restrains me. De jó, csak hol? Lehet, hogy el kell jönnünk erre. Nem látom. Innen. Oda nem tudok fölmenni. Ide tudok bejönni. De ez most tök más felé megyünk szerintem, mint amerre kell, bár a fene se tudja. Farmlands discovered. Hát most ott kifele megyünk, bár lehet, hogy erre, ha visszafelé visz az út, az jó lehet. Csű! Ez egy hajó, What in the... There's a ship here. Incredible. Beautiful too. Wow! Az ott azért, az menőséges. Ott van lent egy nest. Az komoli. Van itt egy hajóka. Destroy those ghost wards if you want me back. Rajta vagyok. Szerintem megvannak a wardok itt. Te ne válts, légy szíves magadtól. Köszi. Ja. Erre. Silver. Ghost wards. I cannot manifest. Jó, jó. What is lurking here? Time to work, Banisher. No more wards. Thank you. Jó, a ward megvan. Ó. Ez egy ilyen izé. Teleportációs, mit tudom én micsoda. Azt most nem kérem, köszönöm. Merre kéne mennünk? Hát, menjünk erre. De most visszajövök a hajóhoz? Nem egészen, nem egészen. Vagy de? Whatever grip it is the nightmare has here, Oh, wow. you'd never know by looking. Azért ott a szembe jó pofa.
Igen, itt délen, ezen a területen nem annyira ilyen drámai a helyzet, vagy hogy mondjam, így kinézetre, mint északon. Nyilván az időjárás is másfajta féle, de hogy a Nightmare befolyása lehet, hogy itt még nem annyira durva, vagy legalábbis nem látni. Yes, something's here. Azt mondja, hogy ott van egy híd, ami... Nagyon jók a hangok. To keep folk in, or to keep something out? Jó a megfogalmazás. Most vajon bent vagy? Bent akarnak tartani embereket? From the invisible. Vagy a kívülieket akarják nem beengedni? Igen, ezt megtaláltam közben. Oké. Itt nem tudok menni. Látom. Kötél numero 1. Kötél numero 2. És ott meg egy láda. Na, lássuk, hogy mi a helyzet itt a helyi faluban. Jó napot, mindjárt vannak itt barikádozva, ez elég gyanús. The village is full of ghost wards. They're afraid of something. Leave them up. Cause no trouble. Ó. Oké. Tehát azt mondta Ate, hogy ne lőjük le a Ghost Wardot. Mindenhol van, látjátok? Minden épületnél van Ghost Ward. Ott is van, ott fönt. Oh there! Ott Anyone is. home? Where did they go? De nincs itt senki még így. Mi a fene? The well, recently sealed. Le van zárva. It feels off. Smells off too. Büdi is. Halló? Kívánok jó napot, hello? Kop, kop. Pillanat, szerintem rosszalkodik a capture cardunk. El fog tűnni a kép egy pillanatra. És vissza. Remélem ez megoldja, nem kell újraindítani a konzolt. Csak a kopogás olyan volt, mintha csúszott volna ott a kép és a hang, aztán inkább biztosra mentem. Bocs. Most jó. De nincs itt senki. Érdekes. Mi lehet itt? Halló? Lehet, hogy éppen a hétvégi, vagy péntek esti gruppen party zajlik valahol. És azért nem van mindenki otthon, mert mindenki ott van. És isznak, és tivornyáznak. A templomban. Így van. Ők ilyen mélyen vallásosak. Na, bocsánat, nem, ilyennel nem szabad. Elnézést. Nem az a szomorú, hanem hogy téged nem hívtak. Hát, nem is baj. Nézd, vannak dolgok, amiket nem, tehát, hogy nem. Hello, jó napot, oda bent valaki van? Nincsenem.
Jó, az visszavezet oda lentre. Szerintem ma a templom irányába kéne fölfelé mennünk. Ez a rész ott le van zárva. Gyanús nekem ez. Biztosan ez a helyzet. Igen. Hallottátok ti is az előbb a hangokat, mint hogyha valami sikítások lennének? Mi az ott? Na, itt egy biblia, meg mindenkinek van egy bibliája. Megyek, ott leszakítom a helyi növényzetet. Csip, csip. Csip, csip, csip. Egy láda. Menjünk tovább fölfelé. Down in great wrath upon my soul to pray for those tongues and hearts fixed fair on the fires of hell, that from their foggy fury they be freed to return in glory to their faith. I, Fairfax friends, find fortitude in our success. Exiled from our homes by the devil's machinations, we congregate before the Lord in this new meeting house. We gather, we worship, we overcome. And we shall be well protected by the holy ward my son now makes under my instruction. Ha emlékeztek, ő mesélte, hogy ilyen demonológiát tanult, akkor ők készítik ugye azokat, amik távol tartják a szellemeket. Fairfax Haskell, for whom the word pompous was invented. Half built? Yes. Open to the four winds? Yes. But already it is resplendent with our faith, a shining reminder of our renewed belief in better days. Hello? McCraith, Mr. McCraith. I thought you. What happy portent, what most excellent news. What blessings. I applaud your valorous deeds. O fate, I say, dead sir, I thought you dead. Maybe I am. Do not make light of such matters, my friend, for the devil's wrath is wide awake, and his claw scratches at our door, metaphorically speaking. I'm alive. I promise. My friends, I shall deliver this sermon another time. The battle with the devil's legions is ongoing, and Mr. McCraith and I have much to discuss. Aha. Fú, de rohadt jól néz ki így a háttérben, így a hegyek. Wow. Thank you, Lammy. Jézusom, le fog merülni. This miracle of ours, Mr. McCraith. Exiled we, yet in our darkest hour we find the moral vigor to build this humble monument to resilience. But you and I must speak of darker matters. For we, erudite men of higher learning, know that evil yet walks. There is much work to be done. Indeed there is. Yes, yes. Forgive the inelegance of my welcome. You are alone. Do I surmise that Miss Duarte is no more? She knew the risks. So will I go in unto the king. And if I perish, I perish. So said Esther to Mordecai. Such wisdom, such courage. I'm so sorry for your loss. Grief is a journey, long and painful, but you do not walk the road alone, I promise you. And there comes a time when you must let go and walk on alone. In time, God healed my wounds.
May you too find peace. Now, I regret that even at this most burdensome time for you, I must move with haste to business and beg once more for your help. Na, mi folyik itt? What's going on? It must be serious if you're asking for my help. Since your defeat at the meeting house, the devil, heartened and emboldened, goes from strength to strength. Egyre He erősebb azóta a insinuates Nightmare. himself among my people, reveling in the suffering of the disease he unleashes upon us. It pits one against the other. Suspicion tears this community apart once again. All this to weaken my people and lead them away from the light of God. És hogyan segítheti? In times of disease, you need doctors, and I'm no doctor. We'll not treat the symptoms, we'll tear out the root. An agent of the devil walks among us. A witch! You must find her, or him, as it may be. You and I share great expertise, but I'm a man of position, while you, sir, are much more familiar with field work. Go, meet my people, walk amongst them. Learn which of them secretly serves the demon, that we may expunge this evil malady from our body politic. Miből gondolja, hogy itt egy boszorkány van? Aye, sir, I'm a man of God and intellect. I can read the signs. When a so-called mystery disease afflicts half of my people overnight, there can be only one culprit. 'Tis the devil's doing, sir. Probably through one of his servants. For you see, I understood immediately that the water in the well had been tainted. There are no strangers here. You could self-accept it. No one has fled. The guilty woman, or man, I suppose, remains within the village. As evil walks, the evil are emboldened, but this witch shall see her downfall. Valami van a falunak a kútjának a vízével, és abból gondolja, hogy valami van. I made my name on the execution of a terrible witch. It pains me that I must do it once more. Milyen betegségről van szó? Illness. Tell me of it. Upon my arrival here in the Harrows, I immediately set about protecting the place with consecrated tokens. Safeguarded from the curse, we all felt safer for a time. Then some devil poisoned the well, our only source of water. Someone on the inside, mind. Szóval szerinte valaki megmérgezte a kutat. And well made, Banisher, if not for the fact that we have been, for months on end, under the obvious influence of a terrible curse. One way or another, the devil has found an agent among us. And who knows what nefarious ill-doing old Black Spy plans next. I am no witch hunter. My business is with the lingering dead. For a fee, yes, I know. But you can't deny evil practitioners exist. A few years ago, I had to cleanse this community from such a threat. Deborahra gondolsz? Do you mean Deborah? You know a little already, I gather. Yes, Deborah, the crooked school teacher. When Deborah showed her true nature, I was proud to pass judgment upon her. She earned her punishment. Her mask was a good one, as if butter would not melt upon her tongue. But you cannot fool a man of faith and intellect. No, sir, you cannot. You'll not mind me saying it, but for a Puritan paradise, you seem to get more than your fair share of witches. God has not forsaken us, but someone here does the devil's work. Find me a witch, Mr. McCraith. Return this place to the Lord. I'm a working man, Governor, but the Lord does seem happy to pay, so I'll do what I can. Jó.
A kút megmérgezése, beszennyezése már az ókorban is az egyik legnagyobb bűn volt, amit el lehetett követni. I'll take my leave of you, Governor. Okay. Of course. Outside, you must take the stairs. While you're with us, the first house on the left shall be your home. Júj, begár, ne. Ezt most, bocs, de csak törlöm, jó? Nem. Nem, ilyeneket ne. Semmi. No, azt mondja, hogy találjunk sheltert. Azt mi tudjuk, hogy hol van a shelter. Az opcionális. De most nem engedsz itt vissza. Hogy az a jó, Isten áldjon meg. Jó. Another witch hunt. Deborah izé volt. If there even is a witch, Deborah was innocent. Ja. Azért úgy witch hunt, beszéljünk witch huntról, hogy nincsen... De amiről beszélt a Pali, hogy izé... A real-life, actual Banisher, here in the Harrows. Jól nézd meg. Ez meg a seggem. Azt is megnézheted. Ghost Ward. I think you can safely knock it over. Okay. Thank you. Anytime. New Eden Curse. A long winter. Jó pihenés, Detti. Köszi, hogy voltál. Hello. És jobbulást. Jó, oké. Megvan a shelter, és akkor beszélnünk kell a helyiekkel. Izgi, az meg egy biblia. Jó, no. I'm glad you're here too. Most akkor beszélhetünk. Hello. You're the governor's son, right? Yes, sir. Lamentation Haskell. Friends call me Lammy. Or they would if I had any. Nincsenek barátai. Ő gamer. I have so many questions, sir. So many questions. But I suspect this is not the time. No, not the time. But perhaps you may help me anyway. Me? Why, if I can help, I'd be honored. Na, bármi fura errefelé? Your father believes there is a Harrow's witch. Have you noticed anyone acting strange? I'd answer, sir, I surely would, only things being as they are, everyone is acting strange. Mindenki furán viselkedik, azt The curse mondja. brought illness, illness brought division, division has led to strife. We could do with some healing, sir, we could. We need you to bring us peace. Your father spoke of the pestilence. He did? Then, sir, you know as much as I do. Oh. If you have an opinion of your own, I'd be glad to hear it. Since you ask it, I believe a thing most vile assails us. An evil of origin unknown and perhaps unknowable. So the pestilence is part of the curse? Yes. Of course, the curse. Of course it's the curse. The curse, the curse, the curse, the curse. Jó. Nem tud semmit a gyerek. Good day to you, Lemmy. Good day to you, sir. Hello, Lemmy. Viszlát, Lemmy. Na, beszélgessünk a people-ökkel. Mindig a kocsmárossal kell beszélni, ő a leginformáltabb. Kiskezi csókolom. Ah, the famed and famous Banisher, the one and only Redmond Wraith. Have we met? Yeah. I was at the meeting house. You've got guts. I like that. Thank you very much. Ooh, politeness gives me the shits. I'm Phoebe Walcott. I buy and sell. Now then, what's your pleasure? Először is nézzük meg, hogy milyen cuccai vannak. Ő a kereskedő néni itt ellefelé. Phoebe. Yes, you may see my wares.
Hoppy hop. Defeating an enemy with the melee attacks increases the damage of the next manifestation. Hopp, ez 1000-esbe kerül, véletlenül megvettük. Egy gyűrű. Spirit points again. Spirit point gains are increased by 30% by the manifestation cooldown. Meg. Hitting an enemy with the manifestation. Mi ez a manifestáció? Mindenhol már manifestáció. Te vagy már manifestáció. Amúgy ott van egy térkép, azt megvesszük, meg még ezt megvesszük, mert hogy legyen meg. Eladni tudok. Vesző? Vesző? Lesz pénz lóvéra, csak mondom. Ping! Ilyen hangja van, ahogy a érmét, mikor feldobod, így ding! Annak van ilyen hangja. Azt hallottam. Jó. Megveszem azt is. Úgy. Na és akkor hallottál erre felé valamit? Noticed any strange behavior of late? Apart from my own? Yes. So much so that now I am almost normal. Caleb Watson, for example. Now he, my friend, is really strange. Is he now? He used to be such a nice man. Now he's aggressive and he smells like the Christmas cat at Easter. Sounds charming. Thank you. Nagyon jó. Till we meet again. You mind your good self, do you hear? Hallom, hát. Give us this day our daily bread. Our bread, not our ale, our bread. Do you want us to starve? I should have the yeast. You know it, Mistress Sparrow. You know it full well. If you want yeast, then grow your own. Just stick some in a jar and grow it. Okay. No, hello. Red McCraith, sir. The Banisher, at your service. May I ask your name? Bachelor. Találkoztunk vele. I was the school teacher here in New Eden, in the times before. I do not need the services of a heretic today, and nor do the people of New Eden. He seems pleasant. De várjál már, ez most itt, de ővele találkoztunk ő készítette elő a szállásunkat New Edenbe, mikor megérkeztünk. Seen anything strange of late? Do you speak of the disease eating at the fabric of our fair community? We've sealed the well, closed homes and houses, and said our prayers. It has not worked. Apart from that, have you noticed anyone behaving strangely? I have to ask. I have seen the alewife, Mistress Barrow, lurking by the well, hands in her pockets, clutching at her herbals. And as I think of it, before his house burned down with his wife and brother in it, Caleb Watson and the alewife had a sharp exchange of words. 'Twere as if she'd cursed him. If there is a Harrow's witch, I'd start looking there. If I wanted a word with her, where would I find her? She tends to the alehouse, brewing God knows what witchery and mischief in her cauldron. Kösz az infót, csumi. I must take my leave of you, sir. God keep you, for I shall not. Ezt a parasztot amúgy. Caleb Watson. We keep hearing that name. Let's pay him a visit. Good day to you, sir. Likewise. Red McCraith. You? Perry Cottle, I'm the baker. What are you doing out here in the rustics? I'm a banisher. I'm looking for ghosts. Find no ghosts here, sir. Nor demons. The governor, in his piety, sees to that. Ő a helyi pék. I envy your faith, Mr. Cotto. How's that working out so far?
Have you noticed anything strange lately? Changes in demeanour, odd comings and goings? Lucy Barrow goes picking plants. All furtive like. I've seen her. I've watched her. She puts them in her strange concoctions. Won't tell me what's in there. Maybe she'd spill it to you. Thank you. I'll look into it. Okay, not sure. I should go. And I must work. Enough people are suspicious of Lucy Barrow that I am too. Let's see if the rumours are true. Melyik lenni kocsma? Az ott a kocsma? Looks like we found the cobbler's shop. Smells even worse here. Holy shit. Oh, ez a izé. It's justice. Start anew. Shout on these people. They can't hurt us. But how could you make him kiss it again? Oh there. Are you all right, sir? Ez átment Gollamba. Now, out with you. Leave. Leave. Fullosan Gollam a I pali. can tell from your sorry demeanour that you won't mind me asking you a couple of questions. I'm Red McCraith. I'm a Banisher. I'm searching the area for evidence of witchcraft. And you, I can tell, are itching to help me. Show your shining shapes, goose peddler. No witches here. Only myself, Caleb Watson. No. The governor bade me make the rounds. Is anyone acting strange? Why would he ask you that? Everyone keeps secrets, and I have a talent for uncovering them. I ain't got no secrets. Uh-huh. I ain't done no wrong. Search me house if you don't believe me. See for yourself. And when you're done, kell if you're felemelni any a kind of hangodat, man, haverom. you'll come back here, doff your cap, apologise, then shite off and never come back. If you're looking for someone acting strangely, I think you've found your man. I'll be leaving you alone for now. A man content with his own company is never alone. You hear that? Good one, right? Feels terrible, doesn't it? Érdekességek vannak itt. Egy ajtókulcs. It's ours anyway. Should have been ours since the beginning. You know it's true. What's this? Csontok. Metal, not wood. Bone. It's bone. Lovely. Hát ez csodálatos. Csodálatos, gyerekek. Itt a csontok vannak hátul a palinál. Alexander Watson, Ruth Watson, Caleb Watson. Alexander is remembered as a troubled man of battle-bound who caused much vexation, giving great sin, yet who redeemed himself at the end of rushing handless into the flames in the further effort to save his sister-in-law. Oh. Ruth and Alexander Watson, the cobbler's wife and brother. Tuti, hogy He's kísértik. surely haunted, but where's the ghost? Hugh Batchelor said Lucy Barrow cursed the house and it burned down. The house burned down, and I suspect the rest is nonsense. Oké, itt szerintem hátul meg vagyunk. It's ours anyway. Should have been ours since the beginning. You know it's true.
Fascinating. Does each citizen have their own? What do you think? Ruth and Alexander's are missing. Buried in place of their bodies, perhaps? Mm-hmm. Fear not. They'll bugger off soon. They both will. Azt olvassuk csak el. I know it was you, I know I've been... Aha, ilyen mérges levelet írt itt. Itt meg át tudunk osonni, ott van még valami a sarokban, azt láttam már. Ezt olvassuk csak el. Ruth. I have long considered sending you this letter at all, as I can only imagine how it will make you suffer. Caleb Watson. Ruth married Caleb, but his brother died trying to save her. A surprisingly noble act Feels for a terrible, drunk. doesn't it? I think we need to talk to Caleb Watson. Jó, most elkezdtem egy mellékküldít menet közben. Itt egy kis hajdarabka, meg a Ruth Watson, vagy mi. Amúgy meg még mindig a területen kéne nyomoznom. Vagy mi. You done enough sniffing? Hmm? Tired of the smell of your own ass? You said you had no secrets. That was a lie, am I right? Everyone has secrets. I can smell your secrets from here, mate. A pox on you. And a pox on your questions, too. You'll not take him head on. You must take your time. Outflank him. There's burned debris out back. I found bone in it. Where does it come from? You must have little business if you spend your time sifting through my rubbish. It came from the house. Probably. I read your letter to Ruth. It's clear you loved her. Were you telling the truth about Alexander's infidelity? My name is Caleb Watson. And before God and all present, I swear that the letter I wrote to Ruth was a load of shite. Lusting for his beloved Ruth, I set out to ruin Alexander's name, 'cause I'm a greedy little prick. You're frank. You don't sound like you regret it, though. No. The past's the past. Dead and buried. My brother is but a lingering memory. Mm-hmm. It was terrible what happened to your wife and brother. Might have helped if you'd mentioned that. You must be grieving. Do you mind if I ask where they're buried? Shite on me shite bag brother. And shite on you too. Nagyon They're both deep in the dirt up at God's Acre. szépen beszél a I must Pali. speak no more of it. What's going on at God's Acre, Caleb? Shite off with your God's Acre, and good riddance to both. God's Acre concerns you not. You need to tell me what happened here. Stop hiding. Nothing happened. Buried. Buried. Oh, quiet you. And you can shite off, taking your nothing happened with you. Jó van, Gollam. Whatever happened, it happened at God's Feels Acre. terrible, doesn't it? Meg kell találnunk God's Acre-t. Hűha, jó. És mindazt hol? Ott. Aha. Jó, akkor kimegyünk egy kicsit a faluból. Várjál, erre kell kimennem a faluból, vagy a másik, vagy nincs másik irány, hülye. Tehát itt kimegyek, igen, és akkor elmegyünk balra. Visszatérhet közénk Antál. Oh. Hülye kontrolleres bénázásomat már. Jó. Itt lent vagy fönt? Fönt vagy lent? Whatever. Akkor menjünk fönt.
Az a vicces, hogy az én kollégám között vannak Yorkshire-ek. You first, young Azok man. tényleg így mondják. Ja. Talking to Caleb felt like talking to a group. I'm thinking possession. Possession is plausible, but the clues are confusing. We jump to no conclusions. Instead, we gather proof. Milyen kellemesen átrendezzük itt a helyi... Jézusom! Aha. A ketté nyílott a föld. Zárva. There's a lock. I'm gonna need a key. No, közeledünk. Elvileg. God's Acre? God's Acre. Ó, remek. Mi több csodálatos. És ez is fel van húzva a híd. Too heavy to lower from your side. Nagyon jó. Ennek kiváltképpen örülünk. Úgy, megvan ez. Oké, ezt fel. Ott van fönt olyan cucc, ami majd ilyen átkozott ládához kell, vagy hogy mondjam. Arra fölfelé, azt mondja át el. Picit túlórázunk, mert tudom, hogy 10-ig szoktunk lenni, de most még egy kicsit haladunk tovább. Aha, innen se tudjuk lelőni az ellensúlyt. Egy kis ezüst. Nem sem látni rá. Jump? Anyádat ijeszgesd már, mint hogy szia madár. Here we are. Itt vagyunk. Let us find the graves of Alexander and Ruth, and whatever got Caleb acting so strange. Ja, meg kéne találnunk Alexander meg Ruthnak a sírját. Kiváló ötlet. Előtte a hidat engedjük le, nem? Jézus! Mármint, hogy ő nincs itt. Ő már 21-es, hello! Why do I get the feeling that we're sitting ducks? Back down to hell! Stubborn bastard! Can I join in too? Nem. Red, kösz, legjobb vid is. Csalás. Na jó. Először is ott van egy olyan felszedhet.
Jaj, már hogy jössz már? I have another in sight. Watch out! Spectre possession. No, no, semmi Spectre position. Is that a female? I think I see a patella. Lovely. Egy mi? Ezt most nem értettem. A másik oldal. Ruth Watson. There's another grave beneath it. Mi? Hol? Melyik az? Na várjál már. Hogy felugrott hirtelen? Na itt... Oh. Az egy nyuszi. Az ott egy... Gyáva nyúl, ne nézz oda! Decoys. To distract wayward specters. Rudimentary. Someone's had a little training. If undertakers did this, they should find other work. I doubt there's a job on Earth that suits whatever did this. Azt mondja, hogy Alexander Here did Watson. lie Alexander Watson. Did Caleb take their bodies? Someone did. And he's at the top of my list. Well, they made quite the mess. Elvitték a testeket. Perhaps the decoys may show us the way. Follow the path. Don't get too close. I'll try. Find the decoys. Uh-huh. Okay. This way. More of them. Arra fölfelé. Ott van a nyuszkóka. That's what I was talking about when I said don't get too close. Akkor másik irány, kizárásos alapon. Ott is van egy. Have a bit of this. De mindenhol van, te.
van valami, várjál csak. Ez nem az, ami nekünk gondolom kell. És itt van, bakker. Én lootoltam volna Alpha Wanderer. Oké, gondolom én, hogy erre. Demonology. I should have known. Démonológia van itt. Szia, Gergő! Beszarási. Itt ilyen démonidézéses. Szituációsos. Arra is lehet menni. Itt egy láda, itt egy láda, itt egy láda. Oké. Szia, Miu! Hello, hello! Ó! Avid lelőtte? A streamet? Vagy Mizu? Ezek szerint gondolom. Szia, Miu! Üdv mindenki! Na figyelj, itt ilyen démonosos szituáció van. Valaki nagyon rossz kisfiú, vagy kislány volt. This fella again. He's persistent. I'll grant him that. Ő a Harvester. Back here now. Gyere vissza, bulizzunk. This isn't over yet. Don't just stand there. Move. Fogd be. Jaj. Have a bit of this. Got another trick up your sleeve. Au, tehát au, ez nekem most nem jó. Tehát ez az azt jelenti, hogy nem érzlik a testemnek. Anyád! Hello! Ez jó trükk ez a teleportálgatás, csak most már fejezd be. Kösz. Hate those things. Wasn't your first, won't be your last. Aye, thank you. Nézzük, hogy mi az a Vigor Mortis. Mit tud? Outburst area is affected. Effect size is increased by... Wow. Az köszi. Shrines now? Na lássuk. With bones? It's like Lady Blackwood's boudoir around here. Oh, Ghost Jesus. left a blurred fragment of its memory. Kitáskázta, meg kihajózta magát, Avid. Helyes, jól There, tette. fella. You're nasty, aren't you? Nasty, yes. But also shoddy. It's very poor work. Oké, rituális, performanciális. De valami parchment még hiányzik. Are you sure we didn't miss anything? With a Nem. bit of luck, we'll find what we need. Még körbe kell akkor ezek szerint néznünk kicsit. Itt, most, nekünk. Valamit nem találtunk meg. Picking up something spectral nearby. Ott van. An ancient parchment is marked in this computer with written and another the lesser What is this? It looks like a butchered version of the ritual of Lesser Palingenesis. The ritual of... that ritual? The one that brings someone back? That ritual? Yes, that yeah. ritual. Vissza akarta hozni, oda kötözte a
Tesóját vagy a feleségét? Manifest. Unveil yourself. Nem fontos, hogy itt nem a manifestet kell használni, Did I just do the wrong ritual? hanem a Echo-t. Nyugi. Megesik a legjobbakkal is. Na hát most... Here and now, I lift the curtain. Felhúzzuk a függönyt. As flesh unto verb, as verb unto heart, as heart unto flesh. Death's knot is unsevered, and I shall cut it. Zizi van az agyba a Palinál totálisan. Ó, és így lett belőle Gollam. Down, boy. Ui, ui, ui. Yes. Come to me, Ruth. Come to me, my love. Come back to me. Okay. Caleb Watson invoked a ghost without a body for it to inhabit, so it took his. Caleb is no longer Caleb. He got the wrong ghost too. He used pieces of his wife and also of his brother. Ruth, Alexander, Caleb, could be any combination of them in there. Let's go find out which. Nagyon ügyes volt az úriember. Nagyon ügyes volt. Nem. Tehát ő vissza akart hozni a halálból valakit, de hogy így sikerült nem csak egy valakinek a csontjait használnia, hanem több valaki. Tehát a tesójának, meg a feleségének is a csontjait sikerült használni. Hát némileg megzavarodott szituáció keletkezett ebből. Egy ilyen mutáns valami szállta meg őtet. Mondjuk így. Fejezzük ki így onnan magunkat. Teljesen jó, teljesen jó. Tehát most az is lehet, hogy 3-an vannak egy testben. Na most tudom, hogy vannak, akik bizonyos felnőtt tartalmakban ilyet már láttak, de ez nem az, jó? Tehát, hogy... Na, bocsánat. Azt mondja, hogy a hidat kéne megtalálnunk. Igen, erősen 18 plusz, igen. Azt mondja, hogy... Várjál, ez most a térképet nyomtam meg. Igen. Jó felé megyek, yes. This is the heed. Intézés. Úgy. Get back up. Dodge! Ez a mama nagyon mérges. Ütnék. Gyere le onnan, légy szíves, nagyon gyorsan. Kösz. Te is onnan... Hogy a... Jó Isten áldjon meg, viszi nem? Na. Hogy. Arra. Vissza. Megyünk. Visszamenjé!
Itt jöttem, ugye? That ritual, I'm not... I suspect it's beyond me. It's not, but we agreed he won't need it. Besides, Caleb's work was poor. Your work is good. A ritual like that. Good is not a word that comes to mind. Ugye ez volt az a rituálé, amire megegyeztünk, hogy mi nem fogjuk előadni. Csak hogy így kaptunk egy ízelítőt így is a rituáléból. Láttam a Dune 2-t, nem, még nem volt időm moziba elmenni. A hétvégén sem lesz szerintem rá időm, mert meló plusz stream plusz egyéb apróság, amit még el tudok intézni. És festeni meg mikor fogok, itt vannak a cuccok. Na mindegy. Na! Caleb! Gyere csak ide, te kis... All is well. Nothing bad will ever come to us again. Te kis hülye. Na szóval... We've been to God's Acre. Quite a tale it told us. You're not Caleb, are you? Or at least not entirely. Ah, can't fog you. Alexander Watson. Long tale short, Caleb tried to bring his dead wife back. And I live here now. So many questions. Where to even start? Szóval a tesója jött vissza. Tehát Caleb vissza akarta hozni a feleségét, de a tesója jött vissza. Mi van Caleb testével? Do both of you share Caleb's body? Share? No. This house of flesh is mine. But because I am a generous man, I allow my brother to live in the cellar. We were twins. I was the rotten half, they said. But who's the rotten half now? Oh. He was trying to bring his wife back. How did you end up in the mix? Caleb made a fine cobbler, a poor brother, a worse husband, and a truly terrible witch. The ritual went to shite, because... of course it did. There's something else you should know, if you don't know it already. I'm not alone. I completed the ritual. My darling Ruth is in here too. Eskü csak poénból mondtam, hogy 3-an vannak egy testben. Jézusom! Valóban... Hogy haltál meg? Várjál csak. You died trying to save Ruth from a burning house. True. True. Aha, úgy halt meg, hogy megpróbálta Ruthot megmenteni az égő házban. Hát az egy elég szar. I'm sorry. There's an awful way to go, and so young too. You deserve better. We deserved better, and now we have it. And with it, Caleb gets to make amends. For he did nothing. He stood and watched us burn. Caleb's name was ruined then. We're just putting the boot in. You used the ritual to bring Ruth's spirit into Caleb's body. Why? Love moves a soul to strange endeavors. We deserve a better life. I set myself to claiming it. I understand your anger, more so your desire. But what of Ruth's? Did you consider what she wanted? Caleb stole a life from me, but he also stole Ruth's voice. She shrank beneath him. Of course she wanted a second chance at life. I'd like to hear this from Ruth. May I please speak with her? No! We've carved ourselves out a little happiness at last. I'll not have you break it. Please, leave us alone. Give us this. We need to speak to her, one way or another. If he won't tell us anything, perhaps the house Ruth died in will. Szóval... Jesus, ez egyre durvább. Szóval a csávó bele volt zúgva amúgy a Ruthba.
Ezek szerint. És azért is támasztotta ő már, miután Caleb elcseszte a rituálét, és a tesóját hozta vissza, a tesója elfoglalta a testét, és ő visszahozta még Ruthot is, és mind a hárman vannak most ebben az egy testben, és Alexander a főkolompos, és Jézus Máriám. Akkor még visszajövünk, csak megnézzük a csajnak a házát is, hogy ott mizu van. Not really. Nem igazán van egyedül. All is well. Nothing. Ruth and Alexander are having an affair in her husband's body. I can't find an angle that isn't just plain wrong. Something feels wrong. Something about Ruth. If we find the ghost tie, we can talk to her. Ja, meg kéne találnunk a leégett házat. Hát gondolom itt a szélén, nem. Maybe this one? Ja, nem tudom megidézni ezért. Hát, hülye vagyok. Vagy talán ez? Ez is olyan, mint ami nincsen túl jó állapotban. Haluka. Good day to you, Mr. McWraith. Hello. I'd wish you the same if I knew your name, sir. Ishmael Law. I have seen you in the meeting house. I have recognized the markings. Szia, Anakron. Hello. I would have liked to have been a banisher. Ő is Banisher akart lenni. The mysteries of our world. That must be something. You wanted to be a banisher? That's unusual. As a child, I met a banisher. I was impressed by the marks on his hands, the assurance in his demeanor. He made me feel safe. You do God's work, though you know it or not. Like Charles Davenport, I respected the minister a great deal. He's a ismerte Charles-t. You wanted to become a banisher. Why didn't you? I got married instead. Came to New England. Ruined everything. Bocsánat, ne. Ez rohadt jó volt, bocs. Thank you for your help. You are welcome, sir. Banisher akart lenni, helyette inkább megházasodott. Figyelj. Én nem mondok semmit. Na, álljunk meg egy szóra. Még nem késő. Hitting an enemy grants 2 banish points. Jó. Jó, ez nem a leégett ház, amit mi keresünk. Az ott szembe fönt. Szerintetek az lesz? Elég gyanús, nem? The house that burned down. The roof fell in with them inside. There's a lot of debris. Jó, föntről fogunk tudni bejutni szerintem. Vagy nem. Mindjárt megnézzük, hogy mit lehet itt tenni. Akkor onnan... Maybe... Ott, mint hogyha ott bele át lehetne osonni. Hát de honnan megyek akkor? Vagy jó napot kívánok! Ki kell menni oda. Esetleg valahol itt?
kerítve az egész. Take care. The place is warded. Azt ott leüthetem szerinted? Itt is lenne egy ward valahol, és azt kéne kiütnünk, hogy be tudjunk menni? Azt nem tudom lelőni. Azt nem tudom lelőni. Átrendezem én így is. Na jó, most ennyire vak vagyok, hogy nem látom, hogy... Find a way into the house. Ennyi a feladat. Nem tudok mit meglőni. Beware. Wards. No shit, Sherlock. Na jó, látta valaki, hogy... És mi van, hogyha... Ghost wards. Cannot manifest. Jó. De itt át tudunk menni. The ghost wards feel far away from here. Just one keeps me from manifesting. Fancy knocking it down? És hol van? Tehát valahol van egy ghost ward a közelben. Hallom is, hogy valami chillingel, csak nem látom. Lehet, hogy kint van. Nem az lesz. Hívjuk fel a liftet. Nem hívjuk fel a liftet. Na jó, de egy vak vagyok komolyan ezektől a wardoktól, meghűlök. Basszus, ti láttátok, hogy hol van? Hát hallom, hogy csilingelik. Na jó. Jöhet a hátsó ülés. Fixen nem látom, hát ekkora... Ja, az lesz! Nem az! Wards. I'm going to need a hand here. Értelek? Jaj, itt ki lehet jönni! Oké, megvan, meg vagyunk. Innen már megvan. I can manifest now. Oké. Jó, nem szóltam. Mégsem kell a hátsó üléses. Let me clear a path for you. Megoldom. Itt átmegyünk. Tudtam én, hogy ott valami másik oldalról kell bejönni abba az éget házba. Na lássuk, hogy mizu van itt. Kalitkákok. Itt ezt lehet húzni, vonni.
Na, még egy kicsit. Menjünk be először itt. Nem, ott nem tudunk bemenni. Még ott az el van zárva. Viszont itt be tudok jönni. Van itt egy láda. Ennyi? Ó. Oh. Aztán innen nem tudom fölvenni. Látom, oda a túloldalra el kell tolni egészen. Így bizony, így bizony. Menjünk föl. Menjünk föl. Hú, azért... Azért ott azért föl lehetett volna menni. Hoppá. Ups. Persze a papír az túlélte. Caleb and I had another discussion this morning. I went walking and caught him sobbing in the garden when I came back. He apologized and I took that badly too. He's kind and romantic and listens well, which is why I married him, but I am sometimes uncomfortable. He is my husband and I am his wife, a woman to be loved and not an icon to be worshipped. Na mi van, mama? Nem voltál meghágva azt az már... Jézus! Bocsánat. Bocsánat. Mindenkinek vannak igényei. Na, ezt akartam amúgy mondani, csak kicsit másképp sikerült. Most mit röhögsz? Aha, túloldalon. Ott egy papír. Incomplete book of birds. Aha. This work shows real sensitivity. Caleb? Maybe. Not Alexander. I suspect we've just learned a little about Ruth. Van egy valami, pénz. És van itt a földön cucc. Szívem. Mármint, hogy a Ruthnak a szíve. Of course. Ruth's heart binds them like a bushel of rotting corn. Leave the burn down house. Ew! What do you have there? Stop right there, you rank rump! Whatever you found, it ain't yours! You buried Ruth's heart in the ashes of the house that killed her. I find that odd. You, a ghost, went digging in the ashes of a dead woman's house. You're ill-positioned to call me odd. Don't think I haven't felt your presence before. Stow your tongue while I speak with Ruth. Ruth, can you hear me? Can you speak? Puck off and die! I'm in charge here. No. Hush ye, Alexander. I'll speak. Wow. I'm Ruth. I hear you. I'm Antea Duarte. We're here to help. I'm glad. Please, end this nightmare. Help me. Go to hell in a bag of shite. We're fine, and you have not the right, you hear? You've not the right. Jújúj! Én Ruth vagyok, és
Jó lenne, ha ennek vége lenne. Köszi. Semmi baj, semmi baj. Manifestáljuk Rútot. Kell hozzá a szíve, meg némi moha. Hát. Her heart! Give it back! És átdöffjük a késsel a szívet. Teljesen jó. He come foolish is hook. No more does he silence me. We may speak. Help me, please. Na, azt mondja, hogy Caleb leveléről. Caleb's letter changed your life. How did it feel at the time? It tore me in two. I loved Alexander, but I deserved to marry a man who would be true. Caleb seemed decent. I believed he loved me. I thought I married the better brother, but I'd married a liar. A liar and a devil. And yet, not even he deserves this. No one deserves this. How did Caleb treat you? With adoration. I was an idol. Worshipped, yet unloved. He was the sculptor and I was the statue. Smiling down, unmoving from my pedestal with nothing to say. Now I'm sewn into a festering sack with the quivering remnants of my husband and the angry ghost of his dead brother. Please, let me out. Amúgy le a kalappal a voice actor előtt, aki ennek a karakternek, vagy ennek a 3 karakternek adja a hangját. Nagyon-nagyon jól játszik. Zseni. Who taught Caleb the resurrection ritual? To say it was taught would mean he'd learned it. He read it off a page. As a sorcerer, Caleb makes a fine cobbler. Thing about Caleb, he was a good listener. As he worked, clients would bend his ear. The Haskell boy, for one. As Caleb pinned the governor's shoes, young Lammy would talk magic. Nonsense, really. But Caleb was listening. A kormányzónak, a Polginak a fia. Őtőle tanulta valószínűleg, vagy őtőle hallotta a rituáléról. Wait, Lammy Haskell gave Caleb the resurrection ritual? After Lammy mentioned the ritual, Caleb became obsessed with it. He begged. Lammy, in his misplaced generosity, gave it. Caleb was intent on dark work. Lammy furnished written instructions. Itt az ideje, hogy lezárás történjen. Your husband Caleb's botched resurrection ritual brought you back, but allowed his brother Alexander to take you hostage. Once we deal with the Watson brothers, you should be free to ascend. Do what you must. I'll suffer it if it leaves me free to go. No! We can stay. Please, Ruth, let us stay. Look at you. You're counterfeit, a sham of a thing. Your so-called life is no life at all. Caleb lied and stole your love. But when the time was right, you lied and stole his body. We're ending this nonsense now. És várjál, hogy lesz ki... The what? Alexandert beniseljük. Ő nem érdemli meg, hogy Ascenderbe legyen. Banish Alexander. Alexander, yours is no romantic fable. There is no moral to this tale. You're a hostage taker,
nothing more. No, Caleb can go to hell, for he well deserves it. But Ruth and I are in love. Greedy men fight over a woman as if she were a thing. I'm done with that old story. Time to Tök igaz, amit mondott. Ruth is free to go. I shall have my rest now. Thank you. I banish you. Ez a rész, ez kegyetlen királyul meg van csinálva. Itt most csak Alexander kapja. Pont azt beszélték meg előre, hogy ha a tesókkal lerendezik a dolgot, akkor szabadon asszendelhet Ruth. És ő közben hallottátok, mondta is, hogy you're free to go, és mondta, hogy thank you. Tehát, hogy ő önként, ő nem akart már, ugye, őt kényszerítették, hogy visszajöjjön. Are they gone? Am I speaking with the cobbler, Caleb Watson? That you, Caleb? I think... yes, that's me. Or it was me. Wow. Once. For my bastard brother was my hollow keeper. You're not entirely innocent, though. If you'll permit the unfortunate expression, there was more than one of you in it. Ja, azért ő is hibás. Damnation, and you gave it to him. I am an imperfect man, but if you're considering the same for me, I'll not go without a fight. I too am an imperfect man. I have mercy and patience in limited supply. Let's not test those limits further, eh? Micsoda szöveg volt, az igen. Jó. Na lássuk, azt mondja, hogy amúgy vissza kell reportálnunk a governornek. Azt mondja nekünk a játék. Amúgy ez egy rohadt jó kis nyomozás volt. Man loves his hat. Love a woman like a thing, and you do not love her at all. Ruth deserved better. In life and in death. Ez nagyon-nagyon király volt ez a sztori. That was something. Don't take it to heart. Their choices are not your business. Our choices are my business. And their consequences too. Don't waver. We could win a battle, but we can't win the war. Nobody should conquer death. And we don't want to pay the price of trying. Yeah. I hear you. Good. Now, let's see what Lammy Haskell has to say about raising spirits from the dead. Ja, amúgy a Lemivel is kéne dumálni, hogy amúgy kis haver. Figyelj már! Az nem annyira buli, hogy itt a jó népet arra tanítod, hogy hogyan kell visszahoznia valakit. Csak úgy mondom. Hol volt a Lemi? Várjál, itt volt az a gyerek. Azt nem, jövök nyakon csapom. Wait. Spectral stains. Haunted house. Na nézd meg, még egy mellékküldetés. Ez a mellékküldés ház. Jaj, de hát itt most egy csomó mindent kell csinálni megint. Álljuk meg egy szóra, Lemi nincs itt. Itt volt, amikor itt jöttünk. Egyrészt leülünk egyet pihenni. Mert az sose baj. Fejlesztéses. Na mit lehet fejleszteni? Ezt lehet fejleszteni. Júj. Damage taken by red is reduced by 5. When all manifestations are on cooldown. Tehát, hogyha elhasználjuk Anteával az összes képességét, akkor utána mind a ketten 50%-kal nagyobbat damage-elnek. Hitting an enemy. Hát, amúgy ez nem rossz, de egyelőre ezen megyünk tovább.
És ebből is ez az úcsó. Nagyon jó. Itt a brosúránál, vagy minél, Outburst, azon mehet egy szint föl. Meg Elite Gembe kerül, akkor még egy abba. Void Splitter az nincsen. Wristband-nél mi az, amit használunk? Each enemy hit by punch attack increases the damage of the punch attack by 15% of effect. Igen, azért használjuk ezt, mert szépen megy föl az punch attack is increased, but the spirit points cost of the punch is increased. Aha. Dodging with the anchor increases the damage of the next attack. Ez amúgy jó, amit használunk. Upgrade-eljük. Nem kicsit, hanem nagyon. Arra már nem fussa. És így. És akkor itt pedig tudunk egy pontot adni. Damage taken by red is reduced by 30% the lower spirit gog. Using Ensnare while the banish gog is full. Increases Ensnare damage by mennyi? 1400%? Ó! Az mondjuk elég vad. Az mondjuk elég vad. De ezt választom. Ez mondjuk jó. Ez mondjuk durva. Oké. Jó. Jó étel, de negedet, hello. Mennyi az idő? Na, még beszélünk a Governorrel. Na jó, uram. Kívánok jó napot, csak ellopom a háta mögött ezt a cuccot. Meg kicsit itt így szétnézünk. Jó megy, itt mindenki Itt van a fiad is? Aha. Ez igen. Nagyon nagy a luxi. Az igen. Előbb jól szétnézünk, mielőtt itt konfrontálódnánk. Nem volt itt amúgy semmi. Na figyelj ide! Az van, hogy a fiad egy szarkeverő. Csak mondom. Governor. May I help you, Mr. McCraith? I have to admit, this is an unusual case. Yes, but have you solved it? I believe so. But the culprit was not responsible for the plague. At least not directly. Have you found the witch or have you not? Someone here has been dabbling in some dark magic. I have the name. So? What are you waiting for? I don't have the full picture. Don't you want to hear the name? Ugye itt most az a ő nem tudja, hogy a fiáról van szó. I have the name. I don't have the full picture. When I do, I'll act. Come, you have the name. You have the proof. The matter is simple, is it not? Not exactly. The name is Lamentation Haskell. No, it can't be. My son is studious. Curious, too curious at times, perhaps. But he does not have a bad bone in his heart. He showed Caleb Watson a ritual. The cobbler used it and became possessed. Even if true, it would only mean my son was exposed to corruption. It happened before. Bring me proof, Banisher. Find the real source of evil. Since when has the governor required proof? Az előbb még nem kellett. I'll get it.
Mark me. Az előbb még nem kellett proof, csak megvan, hogy ki az, akkor mehet a izé. His interests take him hither and thither. If he isn't here, he must be working on the outskirts. He's been sprucing up one of the abandoned houses there. I ordered them emptied when the sickness hit. Here, take the gate key. Go there. See for yourself. You're wrong about him. You're wrong about my son. Needless to say that I count, of course, on your discretion. Jó, megkaptuk a kulcsot a házhoz, ami egy kicsit kintebb van a falutól. Azt mondja, hogy menjünk oda nyugodtan, szerintem a fia ártatlan. És He was quick to condemn till it was his own son on the block. Ja. Who's he really protecting? We'll bring him the proof he wants. If the boy is guilty, his father may not be able to protect him. Ja. Na jó, meg kell találnunk majd Lemit az elhagyatott háznál. Egész pontosan ő majd... mindjárt mondom, hogy hun van. Ott van a fiú. Hát innen fogjuk folytatni, de majd csak a legközelebbi alkalommal. Most már egész nagy túlórát vettünk. Leülök egyet itt, az a bonfire-es pihenésként, illetve csinálunk egy mentést, úgyhogy mindig befosok, amikor a térképre váltasz, hogy megfagyott a stream. Nem a játék. A játék ilyen sajnos. Bár már csiszoltak rajta, de még mindig nem tökéletes ez a része. No, azt mondja, hogy nyomunk egy sávedigámét. Ezt fölülírjuk, yes. És innen fogjuk folytatni a legközelebbi alkalommal a Banishers-t. Yay! Jó volt nagyon a mai. Tök jól haladtunk mellékküldetésekkel, belefogtunk itt a főküldetés fonalába is, és azon is haladtunk szépen előre. Én nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a mai estén is. Tartsátok meg kiváló és csodálatos szokásotokat, hogy itt vagytok együtt, és hát félig így hallgatjátok, vagy rönthatom a háttérre zajt, vagy hogy szokták ezt mondani. Nagyon szépen köszi még egyszer a figyelmen. Jövök hétvégén, a hétvégén ezerrel fogunk pörögni a Final Fantasy-val, bár meglátom, hogy olyan a melóval, hogy haladok, úgyhogy még módosulhat a menetrend, de a felkeltőjel menetrend parancsal a Twitch-en itt már ki van töltve, elvileg holnap már 5 óra magasságában megindul elment a fókusz, az simán lehet, hogy félig meghűlt a kamera itt, várjál. Ott van. Lehet, hogy ez így volt a gameplay alatt is, mert ugye, na mindegy, hagyjuk. Most már jó. Köszi, hogy szóltatok. Szóval, hogy meglátjuk, hogy majd mikor fogok tudni kezdeni a hétvége folyamán, de nyomjuk a Final Fantasy-t, úgyhogy ezzel várlak titeket. Akivel nem találkoznánk, annak kellemes hétvégét, jó pihenést, remélhetőleg azzal fog telni, és hamarosan akikkel meg találkozunk, azokkal találkozunk. Jó pihit, köszi még egyszer a támogatást, a követést, a mindent! Holnap tali. Ciao.